Üdvözlet mindenkinek, és 2017 6. hó 10-én, azaz június 10-én megkezdjük az élő programot az Infobaba csatornán. És amíg várakozunk a többiekre, illetve azokra, akik csatlakozni szeretnének, néhány dolgot megosztanék, úgy általánosságában véve a csatornáról, illetve hogy hol találtok információkat. Természetesen a dolgok nagy része az a YouTube csatornán megjelenik, a videók, illetve minden egyéb információ a leírás részben, amit tudnotok kell, továbbra is megtaláljátok. Szépen növekszik, egyre több ember csatlakozik, és egyre több embert érdekel az, hogy mi is történik a világban valójában. Ezen kívül a videókat megtalálhatjátok még a Facebook oldalon is. Legalábbis egy részüket elkezdtem őket feltölteni, de még ez nem teljes, azonban halad szépen lassan. Úgyhogy fönt van néhány tucat. Ezeket, aki gondolja és egyszerűbbnek találja, itt megoszthatja, innen is, ugyanúgy, ahogyan természetesen a YouTube-ról meg lehet osztani. Lehet, hogy a Facebook egyszerűbb valakinek, aki olyanokkal osztja meg, aki nem annyira géniusz az interneten. Ezen kívül természetesen megtalálható a Google Plus profilon is az információ nagy része, különösen a Yahoo útja csatornáról, ami ugye a kettő elvált most már teljesen, és úgy gondoltam, hogy ez sokkal egyszerűbb azok számára, akiket nem érdekel a világ, azok itt megtalálják mindazokat a videókat, amik az írással kapcsolatosak, illetve azokat a dolgokat, amelyek csak és kizárólag arra vonatkoznak, hogy hogyan is kellene járnunk az úton. Itt valamennyivel több információ és részletesebb információ található, mint a YouTube csatornán, ugye ott elég korlátozottak a lehetőségek, itt sokkal több belefér a leírás részbe, ezen kívül képeket le tudjátok tölteni innen is, vagy akár egész egyszerűen a Facebook oldalról, ahol megvan az összes kép ugyanúgy. Még annyit, hogy akit érdekel, csatlakozhat az Idézetek a könyvből című csoporthoz, ami nyilvános csoporttá vált. Ide azokat várjuk, főleg akik olvassák, és akik hisznek az írásban, a teremtőben, és abban, hogy nekünk ezen az úton kellene járni. Aki nem, annak itt igazából semmi keresnivalója nincs, és igazából nem is fog itt megmaradni sokáig. De akit érdekel, és aki ezzel foglalkozik, az nagyszerű, és az csatlakozhat, megoszthatja a dolgait, amit szeretne, idézeteket, képeket. Ide ugyanúgy felkerülnek a videók, és bizonyos képek, innen tudjátok egyébként letölteni ezeket. Szerintem nagyszerű, aki esetleg meg akarja tanulni bizonyos verseket, igyekszem csinálni, amennyit csak időm engedi, és ha beállítjátok háttérképnek, ahogy én szoktam, akkor úgy, hogyha minden nap látjátok, egyszerűbb megtanulni egyes verseket, és általában olyanokat próbálok választani, amelyek hasznosak, különösen akkor, hogyha másokat szeretnénk segíteni ezen az úton, olyanokat, akik járni szeretnék az utat, és azoknak szeretnénk segíteni, akkor ezek nagyon hasznos idézetek, amiket egyszerűen meg lehet tanulni, úgyhogy ha beállítjátok háttérképnek. Persze át kell rendezni, mert általában bal oldalt vannak mindenkinek az ikonok. Ezek ugye jobb oldalra kell, hogy kerüljenek, de
ezen kívül szerintem nagyszerűen mutat, és hasznos és egyszerű megtalálni és megtanulni azokat az idézeteket, amelyeket aztán később fel tudunk használni annak érdekében, hogy azoknak segítsünk, akik esetleg járni szeretnék ezt az utat. Ha már itt tartunk az írásnál, akkor ez Bible Gateway, ez az az oldal, amit én használok többnyire, annak érdekében, hogy tanulmányozzam az írást. Nagyon egyszerűen lehet a magyar verziók, ugye van egy legördülő rész, itt csak egyszerűen be kell írni azt, hogy HU, mint Hungarian vagy magyar. Itt három verzió van, a Károly, az Easy to Read és egy új fordítás. Ezekből lehet választani. Ha bármi más nyelven, én szoktam használni az angol nyelvűt, akkor rengeteg angol nyelvű van, aki beszél angolul, többféleképpen meg tudja nézni az angol nyelvű dolgokat is. Általában a King James használom, de teljesen mindegy, nagyon hasznos, mert egyszerűen össze lehet hasonlítani más verziókkal. Én jobban szeretem, mint a Bible Hub, de mindjárt megnézzük azt is. Az, hogy működik. Az összes fő verzió megvan, ugye már aki ismeri nagyjából az írást, az American Standard, vagy International Standard, illetve bármelyik, amelyik szimpatikus. Ezen kívül még egy érdekességet, akik nagyon bele akarnak menni, ha az ortodox zsidó Bibliát megkeresitek, úgy mint Orthodox Jewish Bible, és rákattintotok ott a könyv listára, ezt megosztom most a Facebookon. És a könyv listára rákattintotok ott, akkor láthatóak azok a nevek, amelyeket hallhattok a videóban oly gyakran. Ezek az eredeti héber nevek egyszerűen angolra átírva, nagyjából a magyar ugyanígy kell kiejteni magyarul is, ahogyan itt le van írva. És akkor akit érdekel, az meg tudja nézni, meg tudja tanulni, meg így értelmezni lehet könnyebben talán a videókat. Innen, nyilván innen tanultam meg én is, vagy innen használom, amit használok. Hogy miért? Szerintem mindenek megvan a maga jelentősége. Amennyiben ők úgy gondolták, hogy a Zsoltárok könyve az Tehillim, akkor miért gondolnám én azt, hogy a Zsoltárok, mikor megvan a jelentése, vagy ha az egy Mózes egy, az itt Beresít, ami annyit tesz, hogy a kezdetekben, akkor miért használnánk azt, hogy egy Mózes egy, mikor azok az emberek, akik a teremtővel éltek együtt, azok nem így használták. Úgyhogy szerintem semmiféle probléma nincs abból, ha valaki egy Mózes egynek akarja használni, de aki meg akarja tanulni, az annak van rá lehetősége. Ennyit a... Remélem, hogy megvan mindenkinek ez a rész. Ennyit a nevekről. Ezen kívül már megosztottam számtalanszor, most megint megteszem. Ez pedig a Blue Letter Bible. Ezt szoktam használni arra, hogy megkeressem a héber vagy görög jelentését a szavaknak. Tudom, hogy van magyar nyelvű, nem érdekel. Aki magyarul akarja csinálni, nyugodtan csinálja. Én ezt tanultam meg, nekem ez egyszerű. A videóba lefordítani magyarra se egy nagy dolog, úgyhogy így is érti mindenki. Aki magyart akar, magyarul is megvan, de én azt nem találtam annyira kézenfekvőnek, mint ezt. De mondom, szerintem biztos meg lehet tanulni azt is, egyszerűen én nem akartam ezzel foglalkozni. Megmutatom nagyon gyorsan, hogy hogy működik. Ha megnézzük ezt mondjuk, 2 Mózes 20, ami ugye Exodus angolul. Egyszerűen csak be kell másolni ide
az első, ez most a Blue Letter Bible, aki esetleg nem tudja használni. A keresőbe be kell másolni angolul az első három betűjét a könyvnek, utána a fejezetnek a címét, kettős ponttal pedig a verset, amennyiben valaki verset akar keresni, illetve egy kötőjellel, hogy mettől meddig, azt is meg lehet adni. Amennyiben nem, akkor egyszerűen csak a fejezetnek a számát kell megadni, enter, és kiadja az egész fejezetet, ez angol ugye természetesen. A magyarról össze lehet vetni, a többsége megegyező, kivéve Zsoltárok, Tehillim és Misli példabeszédek, illetve Kohelet prédikátor könyve, ez a három, ami eltér. Sőt, azt hiszem, hogy Jobb könyve is valamennyire. Én úgy vettem észre, hogy Hoseás könyve is eltér, de általában megegyeznek, a túlnyomó többségben megegyeznek. Szóval azt akarom mondani, hogy ami 1 Mózes 1-2, az itt Exodus 2 lesz. Szóval így megegyeznek, és akkor onnan ki lehet találni, hogy melyik szó mit jelent. A lényeg az, hogy amennyiben valaki most például, ez ugye úgy hangzik magyarul, hogy én az Úr, a te Istened, az első része ennek a mondatnak, ez így a 2 Mózes 22, akit érdekel, az megnézi utána itt, ugye megtalálja Jehova nevet, utána az Elohim, és akkor a többi szó, hogy hogyan is szól héberül. Utána erre a Strongsnak a számára kell rákattintani, jobb klik, új ablakban megnyitás, megnyitja új ablakban, és lehet használni a kiejtést. Strong's H3068, Jehovah, Jehovah. És akkor kiejti azt, ahogyan mondják, vagy ahogyan szerintük ezt mondják, utána megtalálható mindenféle információ róla. Hányszor szerepel az írásban, mi a jelentése, hogyan szerepel a Strong's szótárában, a héber kádeusi lexikonban, általában a héber szavak, illetve a Thayer's-ben a görögök. A szó tövét is meg lehet vizsgálni utána, hogy miből ered. Ami nagyon hasznos szerintem, az itt következik egy kicsit lejjebb, az, hogy hol fordul elő még ez a szó, amire rákerestünk itt a tetején. Szóval ez érdekesebb lesz nyilván annak, aki nézi a videót a YouTube-on, mert látja, hogy mi zajlik a képernyőn. 6800-szor szerepel az Úr szó az írásban, itt mind a 6000-et megtalálja az, aki keresi, és akkor versenként végig tud menni, amelyik érdekli, megvizsgálhatja, hogy hogyan hangzik magyarul, melyik vers, látja, hogy a szó melyik versekben fordul elő. Úgyhogy ilyen dolgokra lehet ezt használni. Még ugye megígértem a Bible Hub dolgot is, nézzük meg akkor. Bár azt én régen használtam. Van előnye a Bible Hubnak is, aki használja, biztosan tudja. Nem tudom, hogy hányan használják. Itt megosztom ezt is. Bible Hub-ban talán annyi, legalábbis így, amennyire én ismerem, annyi az előnye, hogy rá lehet ugyanúgy keresni. Nézzük meg akkor ugyanúgy 2 Mózes 2, és ki lehet választani nyilvánvalóan azt, hogy melyik verziót akarjuk használni. Itt is van rengetegféle verzió, illetve van arra lehetőség, ez csak is kizárólag angolul beszélőknek lesz érdekes, ebben nincs annyira magyar verzió. És össze lehet hasonlítani egyes verseket úgy, hogy az összes verzióban, ami nekik megvan, egyszerre mutatja az adott verset, amennyi kifér a képernyőre, és ez nagyon hasznos, mert
így nem kell össze-vissza lapozgatni, meg váltogatni, úgyhogy lehet, hogy ez is jó annak, aki igazából bele akar ebbe menni, vagy van ideje. De én egyszerűbbnek találtam a Bible Gateway-t, mindenki azt használja, amelyiket jónak látja. Üdvözlet mindenkinek közben, aki itt van, és igen, hamarabb kezdtünk, mert elhúzódik nagyon egyrészt, másrészt meg lehet, hogy valakinek jobb, ha korábban csatlakozik, és aki itt van korábban, az fel tudja tenni a kérdését, aki meg később szeretne csatlakozni, az meg később. Úgyhogy ezért gondoltam, hogy hamarabb kezdjük, aztán majd meglátjuk, hogy működik hosszú távon ez az egész, vagy hogy melyik lesz a jobb. Akkor én bezárogatom itt ezeket az ablakokat, amiket megnyitogattam. És a kérdéseket írhatjátok nyugodtan, hogyha van közben itt valakinek. De mindjárt meg is nézem. Még egyszer üdvözlök mindenkit, aki itt van, meg aki csatlakozni fog, vagy csak hallgatja, vagy nem tudom. És nézzük. Én próbálnék fókuszálni ma arra, meg így szombatonként, ami az írással kapcsolatos. Egyrészt ma van a szombatnap, igaz, hogy ez a vége, de akkor is. Másrészt az új világrend dolgai annyira, szerintem az ki van tárgyalva volt a YouTube-on. Olyan szinten, hogy igazából én nem is tudok már új dolgokat nagyon ahhoz hozzátenni. Azért is vannak olyan ritkán új videók abban a témában, mert ami lényeges volt, igazából fontos volt, az arról már volt szó, a többi pedig majd ahogy alakul. Úgyhogy amennyiben lehetséges, az írással kapcsolatban kérdezzetek, illetve azzal, hogy az írás hogyan függ össze a világ dolgaival. Úgyhogy ez lenne a legfontosabb, mivel az biztos, hogy láttam, hogy Gyöngyi itt van. Igen. És ő kérdezte, ha jól emlékszem, azt, hogy pillanat, csak azt keresem. Ja igen, hogy mi várható a jövőben azzal kapcsolatban. Ez az út, amit próbálunk járni, illetve a világ, hogy hogyan fog ez a kettő együtt működni, vagy nem működni, és mi az, amire számíthatunk úgy, mint az üldöztetés, stb. Szerintem az a része a maga az üldöztetés része az megkezdődik sokkal hamarabb, mint ahogy hivatalossá fog az majd válni a világban. Szerintem mindannyian tapasztaltuk már azt, hogy ami történik egy családon belül is akár. Olyan értelemben, hogy amint valaki elhatározza, hogy vagy nem is az így elhatározza, hogy egyáltalán felmerül benne ez a kérdés, hogy esetleg az, amit a kereszténység állít, az nem a helyes út, vagy az nem az az út, ami azonos az írással, akkor onnantól kezdve a családon belül problémák merülnek föl, hiszen Magyarországon legalábbis a legtöbb családban van valamiféle hit, már ha azt annak lehet nevezni. Ez általában összefügg a kereszténységgel, de ennek különböző ágazatai, református, protestáns, katolikus, mit tudom én.
Úgyhogy amint az ember felveti azt, hogy esetleg ez nem a helyes út, és hogy hogy van ez, vagy hogy lehet az, onnantól kezdve a családon belül problémák merülnek fel. Úgyhogy sokkal hamarabb elkezdődik az a fajta üldöztetés, mint ahogy majd a világ elkezdi üldözni ezeket az embereket. Szóval szerintem az az első nehézség, hanem a legnagyobb, hogy hogyan is él az ember együtt a családjával, ha muszáj neki, hogyan él együtt úgy, hogy ő egy más utat szeretne járni, míg a család meg megvan a saját elképzelése erről az egészről. Szóval a probléma elkezdődik ott azonnal, és szerintem ez emészti fel a legtöbb embernek a legtöbb energiáját, hogy hogyan is tud ezzel együtt élni, vagy hogyan is tud úgy lavírozni, hogy ne váljon az egész elfogadhatatlanná. És tarthatatlanná családon belül, annak ellenére, hogy ő még mindig rajta maradjon az úton. Egyébként találtam egy 2011-es képet, illetve egy diagramot arról, hogy magyar népesség megoszlása, mindjárt megosztom egyébként inkább, magyar népesség megoszlása vallási felekezeti holtazás szerint 2011-ből. Érdekesen alakul, hogyha megnézitek, akkor látjátok azt, hogy 1930 és 49, azaz 50 között durván 70% volt a katolikusok aránya, míg a fennmaradó rész az református, evangélikus, illetve izraelita volt. 2001-re eltűnt az izraelita, és keletkezett egy új 10%-os rész, ami, vagy kaszt, úgymond, ami az volt, hogy nem kivett válaszom, vagy nincs válasz. És megjelent az is, aki vallási közösséghez felekezethez nem tartozik. Szóval az, aki nem kívánt válaszolni és nem tartozik, az 2001-re mint egy negyedét tette ki az embereknek érdekes módon. Úgyhogy ez nem létezett 1950-ben. Szóval 50 év alatt 25%-ra nőtt azoknak a száma, akik nem akartak válaszolni, vagy nem tartoztak valami vallási felekezethez, míg 10 év alatt 2011-re 45%-ra nőtt ugyanez a csoport. Szóval az, aki vallási közösséghez nem tartozik, nem kíván válaszolni, az 45%-a az országnak. A többi az evangélikus, református, vagy pedig katolikus. Úgyhogy gyakorlatilag minden családban kell, hogy legyen, bár gondolom ez kihalóban van, de minden családban kell, hogy legyen olyan, aki valami vallási felekezethez tartozik. Úgyhogy szerintem a legnehezebb része az az, hogy hogyan is tud az ember együtt élni a családjával, és ez nehezebb, mint az összes többi. Aztán persze szerintem felmerül egy másik kérdés, az az, hogy hogyan lehetséges majd a világban működni úgy, hogy az ember járja ezt az utat munkahelyen, emberekkel együtt, stb. Stb. Aztán persze el fog jönni az az idő, amikor lesz egy hivatalos vallás. Ezzel kapcsolatban szerintem egy pillanat is keresek. Ezzel kapcsolatban már most is azok, akik követik az eseményeket, szerintem aggodalommal figyelnek, ugyanis rengeteg olyan mozgalom van, illetve esemény, ami egyértelműen azt célozza meg, hogy a különböző vallásokat, azokat egy tető alá hozza. És ez nem most kezdődött nyilván,
de már eléggé előre haladott állapotban van. Mindjárt keresek néhány képet ezzel kapcsolatban. De még láttam egy műsort, ahogyan például Pakisztánban próbálják a különböző vallásokat egyesíteni olyan formában, hogy nyilván a háborúkra hivatkoznak mindenhol, hogy hogyan lehet ezeket az embereket összebékíteni és a úgymond sebeket begyógyítani azáltal, hogy közelebb hozzák egymáshoz a különböző vallásokat. Ez egy amerikai-pakisztáni kezdeményezés, de szerte a világon vannak ilyenek, ami szerintem mindenképpen aggasztó. De hát ez van, ez lesz, úgyhogy ezt tudjuk. Csak azért mondom, hogy ez a folyamat közben azért nem áll le. Ez a folyamat nem áll le, az Egyesült Nemzetek óriási erővel dolgozik ezen, és szerintem az emberek nem értik azt, hogy mekkora jelentősége van a vallásnak, és mekkora jelentősége lesz a vallásnak a jövőben. Legtöbben csak legyintenek, legalábbis az emberek túlnyomó többsége, még az is, aki vallásos, hogy á, ez nem számít, vagy ez, ne, ez mindenkinek a magánügye. Ez még most a magánügye, eljön az idő, amikor ez nem az ember magánügye lesz. Ezért vannak a különböző úgymond terroresemények. Szerintem, aki igazán érti, hogy hogyan működnek a dolgok, és figyeli azt, ami a világon történik, az érti azt, hogy a muszlim úgymond terrorizmusnak, ami nyilvánvalóan egy hoax, legalábbis Európában mindenképpen, annak a lényege az, hogy elfordítson mindenkit a vallási fanatizmustól. Attól a fajta vallási fanatizmustól, amit ők vallási fanatizmusnak hívnak. A probléma csak az, hogy egy református számára az, amit mi próbálunk járni, az az út, az vallási fanatizmus. Úgyhogy ez a lényeg ennek. Mindenki, aki első helyre helyezi az ő hitét, az vallási szélsőséges lesz, illetve hát az. Ezért szerintem ezért van ennyi terrorcselekmény. Egyrészt ugye, mindenképpen, hogy megutáltassák a világgal azt, aki hajlandó a hitének élni, aki azt mondja, hogy ez az első és legfontosabb dolog az életében. Ez egyértelmű szerintem, hogy érdekes az, hogy például ez a Wikipedia oldal, szerintem, ugye megnézem, hogy van-e magyar nyelv. De nincs. Ez a vallási fanatizmusról szól ez az oldal, és érdekes az, amikor arról van szó, hogy példák vallási fanatizmusa, akkor kereszténységet említik, és az iszlámot, ami... És természetesen egy Osama Bin Laden kép van itt. Osama Bin Laden ugyanúgy, mint az egész terrorizmus maga egy hazugság. A lényeg azonban az, hogy a probléma az, amikor azt mondják, hogy vallási fanatizmus, kereszténység, hogy egyrészt ez katolikus, ami történt, az soha nem a keresztények voltak azok, akik ölték az embereket azért, hogy megpróbálják őket áttéríteni, hiszen maga az írás nem támogatja ezt, hogy az ember erőszakkal próbáljon igét hirdetni, vagy téríteni embereket, tehát nem lehettek a keresztények. Másrészt az, hogy nazareusoknak kellene hívni őket, hiszen a korai keresztények azokat így hívták. És semmi közük nem volt a korai kereszténységhez, a korai kereszténység maga egy pogány mozgalom volt. A kezdetektől fogva. Ezek az embereket
írtották tulajdonképpen, akik próbálták követni az instrukciókat és a megváltó hitét együttesen. Ez volt az a kis csoport, akit el akart távolítani mind az, aki csak az instrukciókban hitt, ami a Tora, és az is, aki keresztény ma, aki csak abban hitt, hogy hinnie kell, és kész. Igazából a kettő közé szoruló csoport volt az, akit mindig is írtottak. Az, aki nem volt vallásos, az igazából soha nem is számított, hiszen az gyakorlatilag ugyanazt csinálta, mint ezek az emberek. Szóval a probléma az, hogy az egész történelem egy hazugság. Azt állítani, hogy a keresztények erőszakra térítettek embereket, az lehet, hogy igaz, azonban semmi köze nincs ennek az íráshoz. Ez a probléma az egész kereszténységgel, hogy igazából semmi köze nincs az íráshoz, azon kívül, hogy használja azokat a karaktereket, amelyek abban szerepelnek, de azok kívül kitalált egy teljesen új vallást, ezért hívják vallást. A probléma az persze az, hogy amit ugye itt egy munkahelyen se, hogy azonnal kirúgnak a munkatársak, el lehetetlenítenek személyes tapasztalat. A probléma az, hogy nem lehet úgy, amit csinál az ember, az sokkal inkább az kellene, hogy legyen, ahogyan él, és akkor az, ami megmutatja a többi ember számára, hogy melyik úton jár, míg az, hogy mindenkinek erről beszélni, mint mondjuk egy Jehova tanúja, már most nem sértésnek szárom, de mint egy Jehova tanúja, aki megy és erről beszél vadidegeneknek, az nyilvánvalóan ellenérzést fog kiváltani. Akkor is azt váltana ki, hogyha mi arról beszélnénk, hogy miért nem a Fradinak szurkolsz, és miért nem mész ki a meccsre. Ha én mindig erről beszélnék mindenkinek, akkor egy idő után mindenki ugyanúgy utálna, mintha én mindenkinek azt mondom, hogy az új világrend hamarosan itt van, és mindenki meg fog halni, vagy ha mindenkinek azt mondom, hogy már pedig disznót nem lehet enni. Úgyhogy igazából a probléma az szerintem, hogy az elején mindenki túl lelkes, és szeretné mindenki mással megosztani azt a lelkesedést, amit ő érez azért, mert hogy ugye megtalálta az igazságot egyrészt, másrészt meg ugye szereti azt az utat járni, meg érti a lényegét, és ugye általában véve lelkes. Szóval ezt a világ nem fogja osztani, úgyhogy szerintem érdemes okosabban megválasztani azt, hogy kivel, mit oszt meg az ember, meg főleg azt, hogy mikor, és hogy hol, meg hogy hányszor, mert ezek fontos dolgok, amikor érdemes megpróbálkozni egyszer-kétszer, ha az az illető fogékony, akkor halleluja, akkor érdemes, ha meg elutasító, akkor lehet, hogy nincs még ott az ideje, vagy soha nem is lesz. De az a módszer, hogy az utcára menni a poszterekkel, meg a sarkon kiabálni, vagy kopogtatni, vagy megállítani embereket az utcán, vagy a munkahelyén erről beszélni, akár a vallásról, akár az új világrendről, az szerintem nem egy nagyszerű ötlet. Most nem azt mondom, hogy titkolozzunk, de a semmiképp ne, amikről szó volt. Főleg az Illuminati, meg ez az új világrend dolog. Mert azt már annyiszor hallották, hogy az már nevetségesen is hangzik. Pontosan ez volt a lényeg. A másik meg azt elkezdeni, hogy a kereszténység egy pogány tradíció, az nem fog igazából... nem lesz hasznos. Mert az nyilván ellenérzéseket fog kiváltani mindenkiből.
Persze nem csak a reformátusokkal van probléma, az összes többivel, de a lényeg az, hogy szerintem egyszerűbb az élet úgy, hogyha az ember azoknak beszél, akik kérdeznek, vagy akik érdeklődést mutatnak, mert különben. Mert csak problémák lesznek. Az, hogy volt egy olyan kérdés is, hogy esetleg érdemes úgy az interneten vagy online titkolózni, vagy más néven megjelenni, vagy teljesen mindegy. Ha valaki attól izgul, hogy a rendszer megtudja, hogy ő mit gondol, az már késő, már régen tudják, ha valaki hallgatja ezt az egészet, az már az a tény, hogy itt van, azt jelenti, hogy ők már rég tudják, hiszen valami elvezetett idáig, ami azt jelenti, hogy az összes keresési eredmény, az összes e-mail üzenet, minden videó, amit meghallgattunk, az összes cikk, amit elolvastunk, ez mind-mind egy rendszer elemzés, pontosan tudja, hogy ki milyen úgymond veszélyiségi fokozatba tartozik. Úgyhogy most elkezdeni azon aggódni, hogy esetleg megtudják, hogy én mit gondolok, az már nagyon késő. De meg mindegy is. De tényleg mindegy. Teljesen fölösleges. Az, amit ők kitalálnak, az másodlagos. Az elsődleges az, hogy még amíg most lehetséges, az, amit most még lehet, azt megtanulja az ember minél hamarabb, minél gyorsabban, minél többet. Ez a legfontosabb. Az, hogy amíg még lehetősége van rá, addig tanulmányozza azokat a dolgokat, amiket tud, mert ez az egész nagyon-nagyon gyorsan fejlődik, és nem feltétlenül jó irányba halad. Úgyhogy én szerintem ennyit arról. A másik az, hogy úgy talán megéri, hogy az emberek környezete ne tudja, hogy ő feltétlenül miben vesz részt. Hogyha ez problémát okoz, akár munkaügyben, akár családon belül, azt ki lehet küszöbölni egyszerűen, ha más néven van fönt az ember, miért ne. De a rendszert azt nem lehet így kijátszani, vagy hogy mondjam. Egy átlagember semmiképpen sem. De szerintem senki, aki azt gondolja, hogy ezek a hackerek, vagy ezek a dolgok, ez valóság, az szerintem téved. Volt még érdekes dolog, egy érdekes kérdés, az pedig az, hogy mielőtt rátérnénk az imádságra, mert az rengetegszer szerepelt, az volt, hogy lehet-e valaki boldog a világ dolgai miatt, vagy abból kifolyólag, hogy örülhet-e azoknak, hogy lehet-e örülni a világ dolgainak. Amire egyértelműen az a válasz, hogy igen, miért ne? Miért ne örülne valaki annak, hogyha gyereke születik, vagy ha jobb állása van, vagy ha több pénzt keres, vagy ha jobbak az életkörülményei, vagy bármi. Ez arról nincs szó az írásban, hogy arról nincs szó, hogy nem lehet örülni. Arról, amiről szó van, az, hogy az ember ne annak éljen, hogy mi az, amit kaphat a világtól. Hogy ne az vezérelje az embert, hogy már pedig mi az, amit meg tud szerezni éppen. Vagy hogy ne az motiváljon, hogy az anyagi javak. De az, hogy valakinek jól megy, vagy valaki... Amíg az úton jár az ember, amit kap, az nyilván minden a teremtőtől jön. Ameddig ezt megérti valaki, és hálát ad ezért, és úgy él, és segít járni az utat,
az egy nagyszerű dolog. De a probléma az, hogy most keresgélek azért lassult le ennyire az egész. Pillanat. A lényeg az, hogy ha megnézzük a Máté 13-as fejezetben van a magvető példázata. Erről van egy egész videó a YouTube-on, akit érdekel, nézze meg. Azt hiszem így is van Máté 13 magvető példázata. Az egyik része az pedig az, amikor elmondja ezt. Úgyhogy mindegy, elolvasom gyorsan. Hármas vers így szól, és sokat beszéle nékik példázatokban, mondván, ímé kiméne a magvető vetni, és amikor ő vet, vala némely mag az út félreesik, eljövén a madarak, elkapdossák azt. Némely pedig a köves helyreesik, ahol nem sok földje vala, és hamar kikele, mivel hogy nem vala mélyen a földben. Mikor a nap felkelt, elsüle, mivel hogy a gyökere nem vala elszáradott. Hetes, némely pedig a tövisek közé esik, és a tövisek felnevekedvén megfojtják azt. Némely pedig jó földbe esik, és a gyümölcsöt terme. Némely 100 annyit, 60 annyit, némely 30 annyit. Akinek van füle hallásra, az hallja. Később ugye ezt nem értette mindenki, ezért azt kérték, hogy magyarázzák el, hogy magyarázza el nekik. Így szól a magyarázat. Ha valaki hallja az igét a mennyek országáról, és nem érti, eljö a gonosz, és elkapja azt, ami annak szívébe vettetett. Vala ez az, amelyik az út félreesik. Aki az út félreesik, az egyáltalán nem is játszik. Ez az az ember, az emberek túlnyomó többsége, akinek hiába beszélsz, így se úgy se érti. Aki egyszerűen olyan, hogy úgy tűnik, hogy gyakorlatilag elbeszél mellette az ember. Mint a legtöbb ember, sajnálatos, de ez van. Mint a legtöbb ember, akár az úton gondolja magát, akár a világ útját járja. Ez az, aki fel se fogja. Hallja, de a gonosz jöjj és elkapja azt a szívéből. Úgyhogy szerintem ez egy nagyszerű példázat arra, hogy megmutassuk azoknak, akik szeretnék az utat járni, de rossz úton járnak, és akkor ezzel meg tudjuk közelíteni, és azt tudjuk mondani, hogy vajon miért akarja a gonosz az igét kirabolni az ember szívéből. Ha nekünk már nem kell tanulmányoznunk az úgynevezett Ószövetséget, hiszen ekkor, mikor beszél a megváltó, még nyilván nem volt új szövetség, tehát az ige az úgynevezett Ószövetség kellett, hogy legyen. Miért akarná a gonosz, hogy ne legyen az az ember szívében, ha már nekünk nem kell azt tanulmányozni? Úgyhogy ez egy érdekes kérdés, amit érdemes feltenni, és ez nagyszerűen példázza ezt. Úgyhogy ez az első, az, aki az útfélre esett, ott esélye sem volt ennek a maga. A második az, ami érdekesebb már, amely pedig köves helyre esett, ez az, ki hallja az igét, mindjárt örömmel fogadja, de nincs gyökere benne, hanem csak ideig való. Mihelyt pedig nyomorgatás vagy üldözés támad az ige miatt, azonnal megbotránkozik. Ez a második embertípus. Ezek azok, akikkel mindannyian találkoztunk már, akik felfogják, hogy miről van szó, akik örülnek neki, hogy megértették, hogy mi az igazság. Azonban egyszer csak azt veszük észre, hogy már teljesen más úton járnak, és el is feledkeztek erről az egészről, mivel nem egyszerű járni az utat, hiszen erről volt szó eddig. A család, a munkahely, a barátok, az ismerősök, és úgy összességében véve az egész világ ez ellen van. Aki ennek nem tud ellenállni, aki nem gyakorolja ezt nap mint nap, az nem lesz képes ellenállni ezeknek a problémáknak. Ez a második embertípus, aki örül neki, azonban ahogy nehezedik ez az út, úgy nem képes ezzel együtt élni, és megbotránkozik, és kihullik. Ez az, aki köves helyre esik. Aki egy kicsit próbálkozik, mint ahogy a mag egy köves helyen, azonban nem tud kikelni. Ez a második. A harmadik embertípus az, amiről akartam
ezt az egészet, amire felhoztam. Amely pedig a tövisek közé esett, ez az, ki hallja az igét, de e világnak gondja és a gazdagságnak csalánsága elfojtja az igét, és gyümölcsöt nem terem. Úgyhogy ez a harmadik embertípus, aki hallja, azonban meg is érti, de a két út közti vajudás, az felőrlés egyszer csak, a világ útja mindig egyszerűbb lesz. A világ útja mindig sokkal kényelmesebb lesz, hiszen nem követel meg semmit. A világnak nincsen erkölcse, a világnak nincsen szabályrendszere, a világ elfogad mindenkit úgy, ahogyan az ember él, mindaddig, amíg egy alapvető szabályrendszerbe képes az ember beigazodni. Azonban a teremtő útja minden nap erőfeszítésbe kerül, és bármennyire is szeretnék azt hinni az emberek, hogy ő elfogad mindenkit olyannak, amilyen, lehet, hogy szeret mindenkit, azonban az biztos, hogy nem fogad el. Különben nem hagyott volna egy 1000 oldalas könyvet arról, hogy hogyan is kell viselkedni. Úgyhogy azok a harmadik embercsoport, akiket a világnak a dolgai elcsábítanak. Itt nem arról van szó, hogy az üldözés vagy a nyomorgatás, itt arról van szó, hogy csábítóbb a világnak az életforma, amit a világ. Én például volt egy fiatalabb srác, aki rengeteget kérdezett erről az egészről, és egyértelmű volt, hogy érdekelte a dolog, meg sőt, értette is nagyjából a világ dolgait, azt, ami hogy hogyan működik az egészben maga a teremtő. De szerintem fiatal is volt, és a másik az, hogy egyértelmű volt az, hogy túlságosan nagy a csábítás a világból. És én megértem különösen azok számára, akik fiatalok, hogy ez nem egy vonzó út látni a többit, hogy hogyan viselkedik, azonban ez van. A teremtő nem fog elfogadni senkit, aki a világ felé húzódik. Akit azzal el lehet téríteni, hogy ami zajlik a világban. Úgyhogy erre figyeljen oda mindenki, mert az ellenség ott van mindenhol, de tényleg mindenhol. És az egyetlen dolog, amit szeretne, az ez. Amit tett azzal az első embertípussal. Hogy eljön a gonosz és elkapja azt, ami annak a szívébe vetted vala. Ez az, amit ő akar. Ő nem fogja hagyni, hogy az ember szívében egyszerűen csak kinőjön az, amit a teremtő oda vetett. Hiszen ha hagyja, tudja, hogy az el fog terjedni a világon. Tudja, hogy ez ha nem is lesz egy olyan mozgalom, mint a kereszténység, mert ugye a kereszténység népszerű, hiszen mindent lehet, de minden egyes újabb ember, aki úgy jut el az útra, hogy lát egy másik igaz embert, minden egyes olyan ember számára egy veszteség. Hiszen azt mutatja, hogy egy nálánál primitívebb lény képes volt megcsinálni azt, amire ő nem volt képes. Úgyhogy ő ezt nem fogja tétlenül nézni. Mint ahogy nem is nézte tétlenül soha. Szóval ez a harmadik embertípus, akit a világ elcsábít. Az utolsó, az amiből van egy maroknyi mindig, amely pedig jó földbe esett, ez az, aki hallja és érti. Az nem elég, hogy az ember hallja, hanem érteni kell, de az sem elég, hogyha az ember érti, aki gyümölcsöt is terem, és terem némely 100 annyit, némely 60 annyit, némely pedig 30 annyit. Úgyhogy ebből van a legkevesebb, és ez a legnehezebb, hiszen ezt aki hallja és érti, az tudja, hogy mit kell tennie, az folyamatosan tanul, ahogy folyamatosan tanul, úgy látja azt, hogy mennyivel nehezebb nap mint nap benne élni a világban úgy, hogy egyre távolodik tőle az ember. Egyre több a konfrontáció, és egyre nagyobb a csábítás is. Azonban nap után az ember szépen halad, és
ez az, amivel próbálkoznia kell. Ez az, ami utat jár. Ha Máté 4-es fejezetet megnézzük, akkor látjuk azt, hogy az ellenség senkinek nem kegyelmez. Hiszen a 4-es fejezet Máté így kezdődik, akkor Jehusa viteték, Jézus viteték a lélektől, a ruachtól a pusztába, hogy megkísértessék az ördögtől. Őt magát is megkísértette. Úgyhogy ha őt is, akkor egy embert hogy ne. Az érdekes egyébként az, szerintem, ami az utolsó a háromból. A 9-es verse az Máté 4:9. És mondanék, hogy mindezeket néked adom, ha leborulva imádsz engem. Ez az első és legfontosabb dolog az egész világon. Azok, akik azt gondolják, hogy ez hatalomról szól, vagy pénzről, vagy férfiakról, vagy nőkről, vagy arról, hogy kinek van a kocsia, vagy az téved. Ez kellene, hogy mindenkinek elárulja azt, hogy miről is van szó. Mindezeket néked adom, mindent neki adott volna, ha leborulva imádsz engem. Ez az egész arról szól, hogy ki kinek kötelezi el magát. Ki melyik oldalt választja. Ki melyik oldalnak szolgál, ki melyik oldalt imádja. Már régen nincs szó arról, hogy soha nem is volt. A probléma az, hogy nem úgy közelít, hogy egyértelmű lenne, hogy miről van szó. Az ember azt gondolja, hogy jó, én csak egy jó ember vagyok, én jó leszek, majd a végén engem elfogad. Ez nem így működik. Ő elmondta, hogy hogyan fogad el. Ő elmagyarázta, hogy mi az, amit ő elfogad, és mi az, amit nem. Az embernek kötelessége az, hogy keresse. És amikor keresi, akkor egyre inkább megérti azt, hogy mi az út lényege, egyre inkább megismeri a mindenség teremtőjét. És járhat ezen az úton. Amennyiben ezt nem teszi meg, akkor előbb-utóbb úgy is az ellenséget fogja szolgálni, hiszen úgy fog viselkedni. Erről szól a bélyeg, a fenevad bélyege. Aki nem látta azt a sorozatot, az mindenképp nézze meg. A fenevad bélyege nem a mikrocsipről szól, meg ezekről a dolgokról. A fenevad bélyege arról szól, hogy kinek mi jár a fejében, és ki hogy cselekszik. Érdekes az, hogyha megnézzük a maga a szó, amit itt használ, hogy imádsz engem. Az első mind a 60 alkalommal úgy használja, mint imádat, ilyen értelemben. A bibliai értelemben az első használathoz az van írva, hogy megcsokolni valakinek a kezét a tisztelet jegyében. Ez az elsődleges definíció. Úgyhogy a kérdés az, hogy ki kinek a kezét hajlandó megcsokolni. És ha már itt tartunk, akkor elfelejtettem, hogy melyik vers, de mindjárt meg lesz az. Ha esetleg valaki tudja, mikor arról van szó, hogy 7000 embert megtartott, Ézsaiás valahol mondja, 7000 embert megtartott magának, aki nem, mindegy, megvan. Csak azért, hogy a kézcsókra vonatkozóan első királyok 19:17. Első királyok 19:17, és ez így szól 18. De meghagyjuk Izraelben 7000 embert, minden térdet, mely meg nem hajolt Baálnak. Baál ugye a Lord, tulajdonképpen héberül, mindenféle istenségek Baálba tartoztak. Tulajdonképpen, mint ma összefoglalják az ellenséget. Egy szóval Baál, ma Satánnak hívják, de ugyanúgy a buddhista, a hindu, a keresztény, mind ugyanaz. A lényeg az, hogy meghagyjuk 7000 embert minden térdet, mely meg nem hajolt Baálnak. Ha megnézzük ugyanazt a szót, ami imádat volt Máté 4-ben, amikor azt mondta, hogy
hogy ha leborulsz és imádsz engem, ugye leborulsz az azt jelenti, hogy térdre rogysz előttem, itt arról beszél, hogy aki, nem, aki térdet hajolt, és imádsz engem, a szó ugye azt jelenti, hogy angolul az van, hogy kiss the hand, azaz kezet csókolni valakinek úgy imádat jegyében. A következő az, és minden ajkat, mely meg nem csókolta azt. Úgyhogy első király 1918-ban leírja azt, hogy ki az, aki megmarad. Ugyanúgy, ahogy amivel megkísértette az ellenség a megváltót a pusztában. Mikor azt mondta neki, hogy mindezeket néked, ha leborulva imádsz engem. Leborulva, azaz térre rogyva, imádat pedig azt jelenti, hogy kezet csókolni valakinek. Első király minden térdet, mely meg nem hajott beállnak, minden ajkat, mely meg nem csókolta azt. A kérdés mindig ez lesz. Amíg világ a világ, erről lesz szó, hogy ki kit szolgál. Ki az, aki melyiknek fog meghajolni. Jelenések 13, ezt mindenki gondolom ismeri már, legalábbis remélem. Ez a látták egy fenevadot feljönni a tengerből, hét feje 10 szarva, szarvain 10 korona, és a többi, és a többi. Itt a hetes vers így szól. Az is adaték néki, hogy a szentek ellen hadakozzék, és őket legyőzze, és adaték néki hatalom minden nemzetségen nyelven, és népen azaz az egész földön. Annak okáért imádják őt a földnek minden lakosai, kiknek neve nincs beírva az életnek könyvébe, amely a bárányi, aki megöletett a világ alapítása óta. Nem arról van szó, hogy ki az, aki gazdag, akinek hatalma van, akármi. Ki az, aki őt szolgálja? Ki az, aki a viselkedésével őt szolgálja? Ki az, aki neki csókol kezet tisztelete jegyéül? Ha tovább megyünk ugyanott, ahol megosztom ezt a szót, amiről szó van, ez az imádat. Az imádat szót, hogy mindenki meg tudja nézni, akit érdekel, a linket. Proskineo egyébként egy ige, és annyit tesz, mint imádat. Az első ugye az, hogy kezet csókolni valakinek az imádat jegyében. A második az ázsiaiak körében, különösen a perzsák körében térdre rogyni és megérinteni a homlokkal a földet valaki előtt a legfelsőbb tisztelet jegyében. Az első kezet csókolni, a második jelentés az, hogy térre rogyni. Ugyanezt mondta neki, mikor azt mondta, hogy mindezeket néked, ha leborulva imádsz engem. Ugyanezt mondja Jelenések könyve 13.8, imádják őt a földnek minden lakosai. És az érdekesség az, hogy 13.8 Jelenések könyve ugyanez a szó. Az imádat. Kezet csókolni és térre rogyni. Azzal, hogy az ember úgy él, vagy úgy viselkedik, még akkor is, ha ő nem gondolja, vagy nem hiszi, mint a legtöbb ember a világon, azzal kimutatja azt, hogy ő kit szolgál. Kinek az ünnepnapjai szerint él, kinek az erkölcsi rendszere szerint él, és ki az, akire hallgat, ki az, akitől segítséget vár, és kinek melyik úgymond fény az, ami sugárzik az emberbe. Illetve hát ez helytelen, mert vagy fény sugárzik az emberből, vagy semmi. Úgyhogy igazából ennyi. Harmadik jelentés a szónak az Új Testamentumban letérdelni, vagy úgyhogy térre rogyni, úgyhogy előre hajolni, és így valakinek szolgálni, vagy imádni valakit, akár tiszteletből, akár pedig mint elismerés vagy imádatként. Ez az. Ez az, amit ez a szó jelent. És ez az, ami körülforog az egész világ tulajdonképpen. Ki kit szolgál.
Ugyanitt jelenések 13, ugye aki ismeri, aznak biztos már a könyökén jön ki, de nézzük meg azért a végét. 14. És elhiteti a földnek lakosait jelekkel, melyek a tatárnak nélkül, hogy cselekedje a fenevad előtt. Ugye megtéveszt mindenkit, ez az, amiben élünk. Ez az a megtévesztés, ami zajlik most. Ez a tudomány tulajdonképpen. Az, hogy ilyen telefon, olyan telefon, ilyen repülő, megyünk a Marsra, leássunk a földbe, ketté ássuk a földet, akármi. Így eszünk, úgy eszünk, ilyen repülőautónk lesz, stb. Stb. Ez mind-mind az. Mindenki arra vár, hogy majd kivetítik Jézust az égre. Hogy is gondolhat valaki ekkora ostobaságot, hogy minek vetítenék ki az égre? Valaki azt hiszi, hogy úgy néz ki, hogy egy nagy ember ki van vetítve az égre? A jel az most megy, ez az, ami most történik. Mindezek a dolgok azok, amik elhitetik az emberrel, hogy nem létezik a teremtő. Hogy a tudománya a minden. Mint azok az emberek, azok a bolondok, akik a kommentekbe írják, hogy ó, ez csak mese, ez csak ember találta ki, ilyen nincs, bizonyíts be, stb. Ezek mind-mind annak az eredménye, hogy elhiteti. Ez a folyamat zajlik, csak ez most felgyorsul. Mondván a föld lakosságnak, hogy csinálják meg a fenevadnak képét, aki fegyverre megsebesített meg. Lehetséges, hogy lesz valami fizikális megnyilvánulás ennek, sőt valószínű. Azonban a képet már csinálják az emberek folyamatosan nap, mint nap. A kép az maga, ahogyan élünk. Ezért mondta az, hogy az ember a saját képére teremtette Ádámot. Ezért kérte azt, hogy vegyük fel a megváltó képét, hogy ő volt a teremtő képe. Erről beszél. Aki úgy él, az a képe annak, akinek az utasításait követi. Nem arról volt szó, hogy gyakorlatilag a másiák a megváltó, aki az Elohim képe. Azért, mert ő úgy él, ahogyan az akarja. Úgy leszünk a képe valakinek. Mindenki azt várja, hogy lesz majd egy robot, vagy egy kép, vagy egy üllény. A kép maga az ember, az, aki úgy él, ahogyan ő akarja. Az emberek már csinálják meg a képet azzal, hogy úgy viselkednek. Természetesen nyilván valamilyen formában meg fog jelenni, ami valószínűleg biztos technológia, illetve a mesterséges intelligenciának közel lesz hozzá, de igazából nem az a lényeg. És még itt is arról van szó, hogy és adaték neki 15, adaték néki a fenevad kép, hogy a fenevad képével lelket adjon, hogy a fenevad képe szóljon is, és azt művelje, mindazok, akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek. Még most sem arról van szó, hogy az, aki harcol ellene, hanem az, aki nem imádja, hiszen a legfontosabb az ellenségnek az, hogy ki az, aki őt szolgálja, és ki az, aki a teremtő. És jelenések 13-15 ugyanaz a szó, amiről eddig beszéltünk. Kezet csókolni és leborulni valaki előtt. Mindenki a saját tetteivel és gondolataival és beszédével kötelezi el magát egyik vagy másik oldalra. Ez az imádat. Azt teszi mindenkivel, kicsinyekkel, nagyokkal, gazdagokkal, szegényekkel, szabadokkal, szolgákkal, hogy az ő jobb kezükre vagy homlokukra bélyeget tegyenek, hogy senki se vehessen, se el ne adhasson, hanem csak akinek a fenevad bélyege van nevének száma. A jobb kéz és a homlok a cselekedeteket és az ember gondolatvilágát jelképezi. Természetesen lesz egy chip, amivel nem lehet, csak úgy lehet vásárolni, bla bla bla. A lényeg nem az. A lényeg az, hogy az ember cselekedete és az ember gondolatvilága lesz rengeteg ember, aki el se jut addig, hogy egyáltalán az a technológia meglegyen, mégis felveszi a bélyegét, hiszen addig úgy él maga az, hogy ő annak a képe az azt jelenti, hogy ő úgy fog élni. Erről beszél, és nem feltétlen arról, hogy aki nem jut el odáig, arra ez ugyanúgy vonatkozik, mint aki eljut odáig. Aki nem jut el odáig, arra átvitt értelme, aki eljut odáig, arra pedig valós értelemben.
hiszen a történelem során meghaltak több milliárdan, akik nem fognak eljutni a mi ez? Eddig, ahogy ez a technológia legyen, mégis kározatra jutnak. Azért, mert úgy éltek. Mert azzal is felveszi az ember magát ezt. De egyébként erről is volt szó a Fenevad bélyege sorozatban. Érdemes megnézni, de még ezzel kapcsolatban szerintem mindenképp egy pillanat is megtalálom a jelenés, nem, bocsánat. És meg lesz. Igen. Szóval már aki nem jut el a technológiáig, az is ugyanúgy az ő jobb kezén és a homlokán rajta van a bélyeg, csak nem fizikálisan, hanem átvitt értelemben. És honnan lehet ezt tudni? Többek között második Mózes sem ott 13-as fejezetből, amikor is a kovásztalan kenyér ünnepéről beszél. Szóval azok, akik azt mondják, hogy ezek már nem fontosak számunkra, azoknak érdemes elolvasni azt, hogy mit ír a második Mózes 13:8-as vers, és add utára a te fiaidnak azon a napon. De bocsánat, nézzük a hetes. Kovásztalan kenyert egyél 7 napon át, és ne láttassék nálad kovászos kenyér, és a kovász ne láttassék a te házad, a te egész határodban. Ez a kovásztalan kenyér ünnep, amit még azóta is meg kellene tartani a mindenkinek, hogy miért? 8-as, és add utára a ti fiadnak azon a napon mondván, ez amiatt van, amit Jahua az Úr cselekedett vele, mikor kijövék Egyiptomból. Mi? És legyen ez néked jelgyanánt a te kezeden, és emlékeztetőd a te szemeid előtt, hogy Jahua törvény a te szádban legyen, mert hatalmas kézzel hozok ki téged Jahua az Úr Egyiptomból. Az ő kezén van, és az ő szemei előtt, mi van az ő szemei előtt? Az ő homloka. Ugyanúgy, ahogy Jelenések könyve 16-ban, a fenevad teszi azt, hogy az ő jobb kezükre és homlokukra bélyeget tesz. Az ember vagy ezt az utat járja, az ember vagy azt az utat járja, és ennek annak az Úrnak fogja megkapni a bélyegét a kezére és a homlokára, hiszen úgy fog cselekedni, és úgy fog gondolkodni, ahogyan az akarja. Ha valaki elfogadja azt, amit a Teremtő mond, annak ez lesz jelgyanánt az ő kezén, és emlékeztető az ő szemei előtt, mert azok az ő parancsolatai, és azok vezetnek majd életre, aki nem, annak meg az lesz a jobb kezén, és a homlokán az a bélyeg. Szóval, aki azonban nem olvassa az Ószövetséget, mert azt mondja, hogy ez, hogy mondjam, ez régi, vagy ez nekünk már nem érvényes, vagy erre nekünk nincs szükségünk, az ebből sajnos ki fog maradni, hiszen az nem tudja ezt látni, hiszen nem olvas. Vagy úgy gondolja, hogy jó, ez csak a zsidóknak szól. Hát úgy tűnik, hogy nem. De úgy tűnik, hogy ez mindenkire vonatkozott. De egyébként, hogyha valakinek ezzel kétsége van afelől, hogy ez mindenkire vonatkozott-e, akkor egész egyszerűen csak vissza kell lapozni egyet, második Mózes 12, és meg fogja találni egy pillanat. Második Mózes 12:19, 7 napon át ne találtassék kovászati házaitokban, ugyanezt mondta az előbb, mert valaki kovászosat eszik, az a lélek kiirtatik Izrael gyülekezetébe, akár jövevény, akár az ország szülöttje legyen. Akár jövevény, akár az ország szülöttje legyen. Úgyhogy ez mindenkire vonatkozott. Ugyanúgy, ahogy most is mindenkire vonatkozik. Hiszen különben hogy is tudnám megkülönböztetni, hogy kinek ki? Ki melyik csapatban játszik? A bélyeg az, vagy a jel, ami megkülönbözteti az embert. Vagy ez a bélyeg van rajtad, vagy az. Vagy ez a mez van rajtad, vagy az a mez. Így különböztetik meg őket. De nem csak a 19-es vers, hanem...
Mellesleg, amikor Egyiptomból kivonultak, és elindulnak Izrael fiai Ramszeszből Szukótba, ez az, amikor elhagyták Egyiptomot, mint egy 600 ezer gyalog, csupán férfiak a gyermekeken kívül, 600 ezer férfi plusz a gyerek. Sok elegy nép is méne fel velük, sok elegy nép, sok mindenféle nép csatlakozott hozzá, aki rájött arra, hogy ez az út, ami a királyságba vezet, az mind csatlakozott hozzájuk, és elhagyták ezt az országot. Ugyanúgy, ahogy nekünk is el kellene hagynunk ezt a fajta világot. Ugye Egyiptom volt akkor a mai világnak a jelképe. 43-as vers ugyanitt is mondta Jahua az Úr Mózesnek, Áronnak. Ez a páska rendtartása egy idegen számozása se egyik abból, aki akárkinek is pénzevet szolgálja, akkor egyik abból, ha körülmetélted. Csak akkor vehet részt ebben az egészben, ha körülmetélted. 48. Ha jövevény tartózkodik nálad, és páskát akarnak készíteni Jahuának, az Úrnak metétesség körül minden férfi úgy foghat annak készítéséhez, és legyen olyan, mint az országnak szülötte. Legyen olyan, mint az országnak szülötte. 49. Egy törvénye legyen az ott születetnek és a jövevénynek, akik közöttetek tartózkodik. Akkor, ha ez a dolog a jel az ember kezén és a homlokán, plusz az ellenség, a fenevad bélyeget tesz az emberek kezére és a homlokukra. Ha az volt akkor a jel, akkor most vajon mi a jel, ha ő nem változik soha, mint ahogy Malakiás 3.6-ba írja, és az ellenségnek is van egy jegye, ami a jobb kéz és a homlokra kerül, akkor hogy változhatna meg az, mikor egyszer már megmondta, hogy mi az, ami az ő jele? Úgyhogy nem változik meg. Ez volt, ez lesz mindörökké. Úgy, ahogy Ézsaiás 55:10 írja. De mindjárt megnézzük. Mert amint leszáll az eső és a hó az égből, oda-vissza nem tér, hanem megöntözi a földet, és termővé, gyümölcsözővé teszi az, és magot ad a magvetőnek, és kenyeret az éhezőnek. Így lesz az én beszédem, mely a számból kimegy, és nem tér hozzám üresen vissza, hanem megcselekszi, amit akarok, és szerencsés az ott, ahová küldöttem. Mellesleg ez természetesen a megváltó Jehusa HaMás jelki Jézusnak a képe is szinte, hiszen ő az a víz, ami életet hoz a földre, ami gyümölcsözővé teszi, ami majd ugye a magvetőnek magot ad, hiszen ő maga a mag, ahogyan szól volt, ahogyan beszél róla Mátéban, amikor a magvető, és magot ad a magvetőnek, kenyeret az éhezőnek. Ő az, aki eljött. Az ő beszéde. Nem véletlenül mondja azt első János, vagy János első fejezetben, hogy a szó, aki köztünk járt, ő volt az, aki eljött. Az ő beszéde, aki eljött, hogy megcselekedje azt, amit ő mondott. Ő nem változik, ő nem fog megváltozni, neki nem kell megváltozni. Ő tette össze ezt a dolgot. Ő szabja meg a játékszabályokat. Az, hogy nekünk tetszik, vagy nekünk nem tetszik, az egy másodlagos dolog. Akinek nem tetszik, annak nem muszáj részt venni ebbe az egészben. De elkalandoztunk egy kicsit. Akkor még annyit, csak én tudom, hogy aki hallgatja ezt, valószínűleg már a könyökén jön ki ez az egész, de ha esetleg valaki még először van itt, és kétségei vannak afelől, hogy is van ez az egész. Ugyanitt Jelenések könyve 13. Adaték neki, hogy a szentek ellen hadakozzék, legyőzze őket, és adaték neki hatalom minden nemzetsége nyelve. Annak okáért imádják őt a földnek minden lakosai. Ugye a szenteket le kellett győznie először. Erről beszél. A szentek ellen hadakozik. Akkor lehet, hogy érdemes megnézni azt, hogy mi a szent, és ki a szent. Jelenések 14:12. Itt van a szenteknek békességes tűrése, azaz a szenteknek türelme. Kik a szentek? Akik megtartják Elohim parancsolatait, az Isten parancsolatait, nem Jézus, az Elohim, az Isten parancsolatait, és Jézus Jehusa hitét. Hogy lesz valaki szent?
megtartja Elohim parancsolatait és Jehussa hitét, Jézus hitét. Akkor vajon miért tanítják azt a kereszténységben, hogy nem érdemes olvasni a jelenések könyvét, mert senki nem érti? Pontosan azért, mert még a végén is arról van szó, hogy hogyan tud az ember eljutni. Ez az, amit akar az ellenség. Ez az a szó, amit ki akarja venni az emberek, amit ki akar venni az emberek szívéből. Az, hogy ne tudják azt, hogy meg kell tartani a parancsolatokat, és a hitben kell élni. Ha ez nem elegendő, Jelenések 22 szintén erről beszél. Jelenések 22:14. Boldogok, akik megtartják az ő parancsolatait, miért, hogy joguk legyen az életnek fájához, és bemehessenek a kapukon a városba? Hát akkor hogy mondja el még ennél egyértelműbben? Ha egyszer elmondta, 100-szor. Jelenések 12:17. Megharagvék azért a sárkány, az ördög, az ellenség, Satán az asszonyra, és elméne, hogy hadakozzék egyebekkel az ő magvából valókkal. Hadakozni akar azokkal, akik az asszony magvából való. Miért? Az Elohim parancsolatainak megőrzőivel, az Isten parancsolatainak megőrzőivel, és akiknél valahogy Jehusa HaMashiach, Jézus Krisztus bizonyság tétele. Ő még mindig azokkal küzd, azokkal a szerencsétlenekkel, akik a parancsolatot megtartják, és hisznek a megváltóban. Nem azokkal, akik mondogatják, hogy hisznek a megváltóban, nem azt írta, hogy azokkal, akik hisznek a megváltóban, vagy az a szent, aki hisz a megváltóban, azt mondta, hogy akik Elohim parancsolatait megőrzik, és hisznek a megváltóban. Úgyhogy elég egyértelmű az, hogy mi is a feladat. Vagy ez a bélyeg, vagy az a bélyeg. Úgyhogy kétség nem is nagyon fér hozzá. Az a kérdés, hogy honnan tudod, melyik az a vallás, amit igaznak lehet nevezni? Egyik sem. Ez egy nagyon egyszerű kérdés, egyik sem. Ha valaki utána néz, mondjuk megnézzük a Google-ben, mi a vallás, egy pillanat is. A vallás, mint buddhizmus, hinduizmus, kereszténység, iszlám, nem is tudom, mi van még. Teljesen mindegy. Mind rossz útra vezet, úgyhogy teljesen mindegy. Egyik sem, mind hazugság, mind valamilyen formában hazugság. Ha van olyan vallás, amely az Elohim parancsolatait megőrzi, 100%-ban, és megvan benne egy a Jehusa HaMashiach, Jézus Krisztus hite, akkor valaki írja be, hogy mi annak a neve ma. Mi az a vallás, amelyik megfelel annak a kritériumnak, hogy Elohim parancsolatainak megőrzői, és akiknél megvan Jehusa HaMashiach, a megváltó hite. Olyan nincs. Ez a lényeg. A legdurvább az, hogy így kezdődik a vallás magyar nyelven. A vallás olyan egyetemes és átfogó fogalom. Megosztom azért, hogy akit érdekel, tudja követni. Vallás olyan egyetemes és átfogó fogalom, melyre nehezen adható meghatározás. Élményszerű találkozás a szenttel és a szenttől meghatározott ember válasz cselekménye. Gustav Mensching. Szóval, találkozás a szenttel. Mi a szent? Most néztük meg. Egész véletlenül. Itt van a szentek békességes tűrése, akik megtartják Elohim parancsolatait és Jézus hitét. Ezzel való találkozás. Ilyen nem nagyon találkozik az ember. Úgyhogy vallás olyan nincs. Szellemi lényegbe vetett hit, Edward Burnett Tyler. Ez a szellemi lényegbe vetett hit, ez a vallás. Itt van még egy vallásnak azt a megismerésben, gondolkodásban, érzésben, akaratban, cselekvésben kifejeződő meggyőződést nevezzük, mely szerint személyes vagy személytelen transzcendens erők vannak működésben. Na hát,
aki ebben akar részt venni, annak rendelkezésére áll. Római katolikus, református, evangélikus, görög katolikus, egyéb ez Magyarország, de a világon van 10 000 másik. Nem véletlen az, hogy nehéz megértetni az emberekkel, hogy az, amit mi csinálunk, az nem egy vallás. Az egy út, egy életút. Ennek semmi köze nincs a valláshoz. Ma 8 etikailag fejlett világvallást ismerünk. Hinduizmus, dzsainizmus, buddhizmus, kínai univerzalizmus, zoroasztrizmus, judaizmus, kereszténység, iszlám. Itt van még egy ilyen, hogy azt mondja továbbá, hogy az etikailag fejlett vallások ezt a meggyőződést a világ erkölcsi rendjébe vetett hittel kapcsolják össze. A világ erkölcsi rendjébe vetett hittel kapcsolják össze. Ez a hit a cselekedetekért való erkölcsi felelősségnek, az egész magatartás igazságos megítélésének és a tökéletesség legmagasabb fokára való eljutás lehetőségének elképzelésére jut kifejezésre. Micsoda baromság! Nem is értem. Szóval ezért utálják az emberek nagy része a vallást, mert ilyen ostoba dolgokról van szó benne. Hogy nézzük, van-e még valami. Igen, a hit cselekedet nélkül. Hallott, Jakab? 2, így van. Szóval ennyi nagyjából arról, hogy nem is tudom, hogy honnan indultunk ki, de ez aztán megválaszolja azt, hogy melyik vallás ez. Ez egyik se, ez egy olyan út, amit az ember jár, és akkor ahogy folyamatosan ismeri meg az írást, természetesen ehhez el kell fogadni azt, hogy az írás az, ami igaz, és az a teremtő szava. Aki nem fogadja el ezt, azzal igazából nincs is értelme beszélni. Szerintem legalábbis. Mert legalábbis én ehhez tartom magam. Aki nem, aki elkezdi magyarázni azt, hogy ezt emberek írták, ez nem így van, ez hazugság, vagy ez a fele így, a fele úgy, meg a harmada, meg mit tudom én, azok egész egyszerűen nem bonyolódok bele ebbe, mert az olyan, mint az fájdalmas. Na. Mint ahogy én se kérdezek senkitől olyat, hogy akkor bizonyíts be nekem, hogy van gravitáció. Mit érdekel engem, hogy van-e vagy nincs? Úgy is tudom, hogy be tudja bizonyítani, hát ezt tanítják az iskolában. Úgyhogy nyilván be tudja bizonyítani. A kérdés nem az, hogy be tudja bizonyítani. Az a kérdés az, hogy én elhiszem ezt, hogy az úgy van. Ugyanez van ezzel. Az elsődleges kérdés mindig az mindenkivel kapcsolatban, hogy hisz-e az írás igazságában abban, hogy az a teremtő szava. Ha nem hisz, akkor viszlát. Akkor onnantól kezdve lehet beszélni vele a hétvégi foci meccsről, vagy arról, hogy milyen kocsia van, vagy milyen az új felni, meg ilyenek, de azon kívül igazából abba belemenni, hogy most elkezdem magyarázni, hogy már pedig jelenése könyvében ezt írja, hogy ez a szent, akkor úgyis az lesz a válasz mindenre, hogy jó, ezt emberek írták. Hát, na. Az összes könyvet emberek írták, amiből ő idéz amúgy is. De mindegy. A lényeg az, hogy ezt érdemes szem előtt tartani, aki ezt elhiszi. A másik az, hogy mielőtt az ember belemegy abba a ilyen véget nem érő vitákba, mint amiket itt én látok néha egy-egy oldalon, meg néha belebonyolódtam még a múltban. Mielőtt abba belemegy az ember, érdemes egy-két verset felidézni oda, ha az az ember, akit próbálunk, akivel próbálunk kommunikálni, az egyáltalán nem mutat semmiféle hajlandóságot arra, hogy megértse, akkor viszlát. És akkor meg lehet mondani, hogy ne haragudj, mennem kell. Meg ilyenek. Mert amúgy teljesen fölösleges.
Az biztos, hogy órák hosszat vitatkozni valakivel, annak semmi értelme nincs. Semmi értelme nincs. Hogyan győzném meg az annak azt az írás igazáról, aki még nincs meggyőződve? Hát igazából én nem tudom meggyőzni, ez a probléma. Aki az... A teremtő az, aki hívja az embereket. Ő az, aki magához hívja az embereket. Aki idáig eljut, hogy ezt hallgatja este 9-kor szombaton, az jó eséllyel pályázik arra, hogy őt valamiért el... ideig hívta, hogy valamiért ide tévelgett. Ha nem hisz a... Ha még nem hisz egyáltalán. Mint ahogy én nem hittem. Mert nem is olvastam 2 éve, úgyhogy nem is érdekelt. Sőt, ugyanazt mondtam, amit ma mondanak nekem, hogy ez ekkora ostobaságot még nem is hallottam. De aztán rájöttem arra, hogy minden más hazugság. Rájöttem arra, hogy akár mennyi piramisokról szóló videót nézek, még mindig több kérdés maradt, mikor befejeztem, mint amennyivel elkezdtem. Rájöttem abban, hogy akár mennyi videót nézek meg az új világrendről, még mindig több probléma maradt, meg amit nem tudtam, mint amikor elkezdtem. Rájöttem, hogy nem lehet mit csinálni az egész ellen, hogy minden hazugság. Ki lehet azt találni, hogyha a hazugság az élelmiszeripar, a gyógyszeripar, a pszichiátria, a katona, azok a katonai műveletek, a politika, az oktatás, a tudomány, az összes, akkor minden hazugság, akkor nyilván hazugság lesz a NASA, hazugság lesz a gravitáció, a CERN, az összes ilyen szemét dolog. Kell, hogy legyen egy igazság. Kell, hogy legyen egy igazság. Ez a lényeg. Kell, hogy legyen egy igazság. És az az igazság az, ami mindenkinek a lakásában megvan, minden könyvtárban megvan, ingyen elérhető, mindig is ott volt, mindig is ott lesz. Legalábbis még az utolsó néhány évre nem lesz. Csak egész egyszerűen elhitették a világgal, mint ahogy leírta azt jelenések könyvében, hogy az egész világot megtéveszti. Hogy az egy mese. Így minden szobában ott lehet, sose nyitja ki senki. Mert mindenki, aki az igazságot keresi, mit csinál? Leül a gép elé, és elkezdi keresni a videókat, és nézi az egyiket a másik után. Nem tudom, hogy itt ki mennyi videót nézett meg, de én bárki mellé odaállok egy versenyre, hogy mennyi időt töltöttem az interneten videónézéssel, meg cikknézegetéssel. És rá kellett, hogy jöjjek, hogy ha minden hazugság, akkor valahol máshol kell legyen az igazság. És az igazság az ez az írás. Minden, ami ebben történt, új volt, minden, sőt, hogyha az ember olvassa, akkor látja ezeket a dolgokat, amiket megírtak a szemünk előtt megtörténni. Úgyhogy ha az nem elég bizonyíték valakinek, akkor az egyelőre nincs készen. De van írva a világvallás, az egy gazdasági rendszer, akkor mindaz a szemét, ami ma történik a világon, ez mind-mind le van írva. Lehet tudni, minden ellenkezője, mint ami le van írva. Innen lehet tudni, hogy ez az igazság. De még egyszer mondom, meggyőzni nem lehet valakit. Én nem elvesztettem a lelkesedésemet, vagy belefáradtam, hát... órákat foglalkozok ezzel, hogy embereket próbáljuk meggyőzni, de más meggyőzni, meg meggyőzni. Van különbség a közt, hogy én vitatkozok egy emberrel 8 órán át, vagy 10 emberrel 1 órán át. Akit esetleg érdekel, mint az egy maréknyi ember, aki itt van mindig, és ezt akarja, vagy ez érdekli. Minek foglalkozzak egy olyannal, aki minden egyes mondatra visszajön ugyanazzal az ostoba dologa, azzal minek foglalkozzak 8 órán át, mikor lehet olyan emberekkel is, akik értik, tudják, haladnának, és csak arra van szükségük, hogy valami útmutatást kapjanak. Mint ahogy én is megtanulom másoktól. Egyetlen dolog, ami itt elhangzik, nem azért van, mert én olyan okos vagyok, hogy ezt kitaláltam.
hanem egész egyszerűen addig kerestem, kutattam, amíg elvezetett odáig, hogy megmutatott olyanokat, akik többet tudnak, azoktól eltanultam, és itt van. De egyébként nem is titok, mindenki láthatja a YouTube-on, hogy én miket nézek. Úgyhogy ez inkább azzal foglalkozok, aki tanulni akar, mint azzal, aki vitatkozik. Mert a vitában nagyon sok ember van, aki jó az interneten. Én azokat szívesen elnézem, elhallgatom, elszörnyűködök néhány percig, aztán továbbállok. De hogy én ebben részt vegyek, hogy az egyáltalán nem vonz, hogy én ennek részese legyek ennek az egésznek. Ez megint ez a baptista, ez akit ide másoltál, Béla, én látom. Rosszul vagyok tőle. Bocsánat, hogy ezt mondom. Annyira fárasztó, hogy... Na, ezért nem megyek bele. Mert ehhez nincs idegrendszerem, hogy ugyanazt visszaírja minden... Amit ő beszél, arra nincsenek versek az írásban. Ez a másik, amiért mondtam, hogy mindenki előre tisztázza azt, hogy az emberek elfogadják-e azt, amit az írás ír. Ha amit mondok, arra nincsen vers, akkor az egy filozófia. Akkor az egy filozófia, és... az akármennyire is jól hangzik, annak nincsen jelentősége, hiszen a végén a teremtő nem fogja azt megkérdezni, hogy Gibbs Jakabnak mi volt a filozófiája erről, hé. Azt fogja mondani, hogy figyelj csak, az volt odaírva, hogy nincs disznó, nincs nyúl, nincs pocok, nincs csiga, meg nincs ilyen. Akkor miért van az, hogy elolvastad 50-szer, ennek ellenére még mindig ott voltál az utolsó 10 évben minden disznótorba, meg képafára etted a csülköt, mikor megmondtam, hogy ne egyed. Akkor még hányszor kellett volna elmondanom, hogy ne csináld, hogy megértsd. Még mennyi év kellett volna, mennyi idő. Ez a lényeg. Arra, hogy a szív körülmetélése fontos, arra az már fontos volt a Tanákban és az úgynevezett Ótestamentumban is. Erről több videó van az oldalon. Miért magyarázzam el még mindig neki újra, mikor úgysem érdekli. És annak ellenére, hogy bárcsak megérteni és az lenne, hogy valóban. Mindaz, aki azt mondja, hogy a szív körülmetélése, de most megmutatom egyébként, mert egyébként tudom, hogy ez egy érzékeny téma, de azt nem értem, hogy a nők miért harcolnak annyira. De mindjárt... pillanat. Ugye arról van szó, hogy a szív körülmetélése az az új szövetségben jött el, és hogy az micsoda, az helyettesíti a fizikális körülmetést. 5 Mózes Dabarim 10-es, ez a Tora. 5 Mózes 10, aki követni akarja, az figyeljen, de mondom, erről több videó szól, ezt érdemes megnézni. De egyedül a ti atyáitokat kedvelte Jahua az Úr, hogy szeresse őket, és az ő magvokat, titeket választott ki ő utánok minden nép közül, amint a mai napon is látszik hozzádba. 16. Metéjétek körül azért a ti szíveteket, és ne legyetek ezután kemény nyakúak. Még egyszer, 5 Mózes 10-16, metéjétek körül azért a ti szíveteket, és ne legyetek ezután kemény nyakúak. Ugyanazt magyarázza most, mint amit akkor magyarázott. Az egész nem változott semmit. Ez a legnagyszerűbb és a leggyönyörűbb az egészben. Nem változott semmit, mert nem változhatott semmit. Mert ha változott volna, akkor az ember azt mondaná, hogy ez össze-vissza beszél, egyszer ezt mondja, egyszer azt akarja, én majd egyszerűen csinálom, amit én jónak látok, azt majd a végén meglátjuk, hogy mi lesz belőle.
Pontosan ez a baj a kereszténységgel, hogy nem ad választ ezekre a problémákra. Nyilván vannak ellentmondások a kereszténységben, hiszen a kereszténység egy pogány emberi tradíció, ami egyszerűen átvette ezeket a neveket, amik ebben a könyvben vannak. Így egyszerűen azt mondja a világ, hogy figyelj csak, itt tüntetsz, hogy a homoszexualitás bűn, amúgy meg képofára zabálod a véres hurkát a disznótorba. Akkor hogy van az, hogy ez lehet, az meg nem lehet? Akkor azt magyarázd meg nekem. Ez a nagy probléma a kereszténységgel, hogy ezekre a kérdésekre nem tud választani. Csak össze-vissza olyan dolgokat, hogy ó, ezt írta Pál, meg amaz írta az, de itt ezt mondja, meg ott azt mondja, meg ezt mondta Tartulian, meg Jerome, meg az egyházatják így gondolták, meg a karácsony is belefér annak ellenére, hogy Jeremiás leírja, hogy van ez az egész történet. Szóval ez a nagy probléma. De egyébként 5 Mózes 30, egy másik fejezet, szintén ez még mindig a Tora, a Mózes könyve. Elhoz téged Jehova te hatalmasságod a földre, melyet bírtak te atyáig, az Úr a te Istened. És bírni fogod azt, és jól tesz veled, és megsokasít téged, amit a te atyád. És körülmetéli Jehova te hatalmasságod a te szívedet. Körülmetéli Jehova a te szívedet. És a te magodnak szívét. Miért? Mit jelent ez? Az, hogy szeressed Jehovát a te hatalmasságod a teljes szívedből, teljes lelkedből, hogy élj. Úgyhogy a szív körülmetélése lehet, hogy neki újdonság, azonban ez csak azért van, mert azt mondták neki, hogy nem kell olvasgatni az új testamentumot. Vagy az Új Testamentumot. Ez a probléma. De mellesleg ez, hogy szeressed Jehovát a te hatalmasságod a teljes szívedből, teljes lelkedből, hogy élj, ez megtalálható ugyanúgy az úgymond Új Testamentumban, mégpedig az egyik hely, ahol megtalálható, a megváltó szájából hangzik el Márk 12:29, a húsa pedig felele néki minden parancsolatok között az első. Halljad, Izrael! Pillanat. Halljad, Izrael! A Jahua, a mi hatalmasságunk egy Jahua. Szeressed azért Jahuát a te hatalmasságod a teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből, teljes erődből. Ez az első parancsolat. És ez egy szó szerinti idézet innen. Szeressed Jahuát a te hatalmasságod a teljes szívedből, teljes lelkedből, hogy élj. Szóval még ő is ott ezt próbálja magyarázni az embereknek, hogy értsék meg azt, hogy ez az egész nem változott semmit. Ennek ellenére keresztények képesek megváltoztatni. Azt mondani, hogy ez egyszerűen csak megváltozott. Ugyanez, ami Márk 12:29, Máté 22:37, Jehusa pedig mondta neki, szeressed Jehuát a te hatalmaságod a teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből. 5 Mózes 30-ból egy szó szerint idéze. Mellesleg akkor, amikor a szív körülmetéléséről beszél. De hogy nézzük egy harmadikat, Jeremiás 4:4, szintén erről beszél. És én tudom, hogy ez fárasztó azok számára, akik már ezt hallották 12-szer. De hát ha... Jeremiás 4:4. Metéljétek magatokat körül Jahuának, és távolítsátok el szívetek előbőreit, Jahuda férfi, Jeruzsálem lakosai, hogy fel ne gyulladjon az én haragom, mint a tűz, és oltatatlanul ne égjen a ti cselekedeteitek gonoszsága miatt. Mit kell tenniük? Távolítsátok el a szívetek előbőreit. Nyilván nem szó szerint érti, hanem metétek körül a szíveteket, ami mit jelent? Az, hogy szeressed az Urat, Jehovát, teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes erődből, teljes elmédből, teljes szíved. Szóval ezek a dolgok, ezekre akkor magyarázatot kell adni, hogy lehet az, hogy már ezek az emberek itt is arról beszéltek, amiről most azt gondolják, hogy ez helyettesítette valahogy azt. Ez nem helyettesítette sehogy semmi. Ez így maradt, és mindig is így lesz. Szóval, de ez csak a körülmetés. A körülmetés igazság szerint csak egy részletkérdés. Mármint a fizikális körülmetés. Ha mindenki belegondol abba, hogy miből áll a fizikális körülmetélés ma, hogy miből állhat, hogyha el tudja képzelni azt, akkor rájön, hogy igazából semmi. Ahhoz képest, amit ő kért itt,
hogy metéd körül a szíved, hogy minden pillanatban úgy élj, hogy teljes szívedből, teljes elmédből, teljes erődből őt szeresd és őt szolgál. Minden nap, minden órában. Ahhoz képest mi az a beavatkozás, amit körülmetélésnek hívunk. Ahhoz képest, hogy úgy kéne. Miért nem azon aggódik mindenki, hogy hogyan tudok úgy élni, ahogyan nem csak, hogy ő mondta, mert 5 Mózes 30-ban ez még mindenki szerint Jehua volt a te hatalmaságod, ami azt jelenti, hogy az atya, ugye? Hogy szeressed Jehuát a te hatalmaságod teljes szívedből, teljes lelkedből. Ezt megismétli a megváltó, hogy szeressed Jehuát a te hatalmaságod teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes emberből. Hogy lehet őt szeretni az embernek teljes szívéből, teljes elméjéből? Hogy mi annak a módja, hogy az ember szeresse? Hogy hogyan lehet, nem az, hogy mit nem kell már csinálnunk, vagy hogy hogyan lehet egyszerűbb ez az egész, hanem hogy hogyan lehet őt úgy szeretni, ahogyan ő azt akarja. De leírja azt is, hogy hogyan lehet. Mikor leírja azt, hogy szeresd teljes szívedből, teljes lelkedből, mindez átkozott pedig rád bocsátja, hogy a Húha, te hatalmaságod, a te ellenségeide és gyűlölőide, akik üldöztek téged. Miért? Azért, mert te teljes szívedből, teljes lelkedből szereted. Hogyan? Te azért térj meg. Mit kell csinálnod? Mit mondott a megváltó? Térj meg! És ne kövesebb bűn többé. Nem ezt mondta a házasságtörő asszonynak? Menj és térj meg! Ugyanez volt az üzenet az elején is, meg a végén is. Térj meg ezért, hogyan? Hallgass Jehova szavára, és teljesítsd minden parancsolatát, melyeket én e mai napon parancsolok néked. 10. vers, ugyanitt 5 Mózes 30-10. Hogyan? Ha hallgatsz Jehovának, a te hatalmaságodnak szavára, mit csinálva? Megtartván az ő parancsolatait, és rendeléseiket, melyek megvannak írva e törvénykönyvben, és ez mit jelent? Az, hogy ha te teljes szívedből, teljes lelkedből megtérsz Jehovához a te hatalmasságodhoz. Ez az, amin mindenkinek aggódnia kellene. Mi az, amit ő akar? Hogyan akarja azt? Hogyan tudom én azt megcsinálni? Hogyan lehetséges ez? Ó, de ezt nem lehet megtartani. Ezt senki nem tudta megtartani. El kellett, hogy jöjjön a megváltó, hogy ezt eltörölje. Oké. 5 Mózes 30:11 a következő verszak. Mert e parancsolat, melyeket én a mai napon parancsolok néked, nem megfoghatatlan előtted. Sem távol nincs tőled. Nem a mennyben van, hogy azt mondanád, kicsoda hág felérettünk a mennybe, hogy elhozza azt nékünk, és hallassa azt velünk, hogy teljesítsük azt. Sem a tengeren túl nincsen az, hogy azt mondanád, kicsoda megy át érettünk a tengeren, hogy elhozza azt nékünk, és hallassa azt velünk, hogy teljesítsük azt. Akkor ezek szerint lehet, mert nincs az olyan messze. Sőt, 14. Felette közel van hozzád ez ige a te szádban, és szívedben, hogy teljesítsen azt. Úgyhogy ez a nagyszerű az egészben. Ez a legnagyszerűbb az ő szavában, hogy amennyiben az ember járja az utat, és ő megmutatja neki, onnantól kezdve ezzel lehetetlen vitatkozni. Az ember lehetséges, hogy nem ért egyet vele, vagy nem hajlandó felfogni, azonban az igazságon az nem változtat. 15. Lám, előtte adtam ma néked az életet és a jót, a halált és a gonoszt. Szóval én javaslom 5 Mózes 30-at mindenkinek, hogy tanulmányozza, amennyi ideje csak van. De hogy ezzel meg lehet-e győzni valakit, vagy hogy hány órát kell ezzel foglalkozni valakivel, ezt mindenki csinálja a saját kis szorgalmával, és hogyha ha erre elvezeti a teremtő, akkor megérti, ha nem, akkor meg nem. De ezekkel nehéz vitatkozni. És a szív körülmetélése
meg ez, hogy nem lehet csinálni, meg senki nem tudja csinálni, ez igazából nem. Nem hiszem, hogy kifogás lehet. Na, akkor ezen kívül. Meg akartam osztani egy képet, de majd megteszem a másik a Facebook csoportban. Még azt azért megosztom ide, hogy aki esetleg nem tagja, még gyorsan lássa, hogy van egy ilyen lehetőség, és ide csatlakozhat. Ezen kívül, még ha kérdés van, akkor azt beírhatjátok. Nézem azt, hogy miről is volt szó. Ja igen, az imádságról. Már az imádságban nem mennék bele most, mert ez egy hosszú folyamat lenne. Volt egy olyan kérdés is, hogy hogyan változik meg az élet, amikor hogyan változik meg az élet, ha az ember úgymond megtér, de nem tudom, érdekelne az, hogy kinek hogyan változott meg az élete. Igazából szerintem lehet, hogy mindenkinek másképp változik meg valószínűleg az élete. De egy átlagos embernek annyira nem kellene, hogy megváltozzon az élete. Szerintem inkább ez egy folyamat, és ahogyan halad előre az ember, és kitalálja a különböző dolgokat, azok előbb-utóbb összeadódnak, és az egy jelentősebb változás, de talán apostolok cselekedete egy 15, ez amit mindenki imád, hogy ennyi feladata van a pogányoknak. Ez apostolok cselekedete egy 15-20, ez, hanem írjuk meg nékik, hogy tartózkodjak a bálványok feltelmességétől, 1, parázasság, 2, fuvalt állat, 3, bértön 4. Én szerintem nem véletlen az, hogy ezt a négyet sorolja fel itt. És én magamról, mármint csak a saját nevemben beszéltek, de a bálvány dolog igazából egy érdekes kérdés, ehhez szerintem érdemes megnézni a 10 parancsolatról azt a sorozatot, abban erről szó van, és végre készen van, megvan mind a 10, illetve a 11 a bevezetővel, de szerintem az elég jó segítséget nyújt például azoknak, akik mondjuk félig az úton járnak. És akkor azok látják, hogy hogyan is lehet értelmezni meg hogy mi a jelentősége valójában azoknak. Bálvány, ezt most csak azért mondom, hogy az volt ugye a kérdés, hogy hogyan változik meg az élet. Szerintem a bálvány az egyik dolog. Egyrészt, amit a világ hirdet, ez az, hogy mindenki majd azt gondolja, hogy jó lesz, és akkor jó lesz ez a pozitív gondolkodás, meg az ehhez hasonló ostobaságok, plusz az, hogy élvezd az életet, meg szeres, én szeretek mindenkit, meg ezek a szívek a Facebookon, meg azok az idézetek, amit az ember rosszul van, ezek az ostoba dolgok, hogy mit tudom én, csak szeres, meg ezek a, nem tudom, mindenki ismeri ezeket. Ez mind a bálvány kategóriába tartozik. Arról nem beszélve, hogy valósíts meg önmagad, meg ez mind az. Az, hogy az ember retteg mindig, hogy a pénz elfogy, hogy beteg lesz, ez mind a bálvány imádás kategóriába tartozik. Az ember másba helyezi a bizalmát, mint a teremtőbe. Amibe helyezi az ember a bizalmát, az az, amit úgymond imád, mint egy bálványt. A bálványnak a jelentése maga azt jelenti, hogy semmiség, hogy haszontalan dolog.
ez a bálvány, ami nem tud segíteni az emberek. Meg nem is fog. Még ha tudna is. Ezért akarja a teremtő azt, hogy ő belévesse az ember a hitét, ő az, akit szolgáljon, és majd ő segíteni fog. Ezért mondja itt a... Azt hiszem, hogy ez pont Saul talán, vagy... Nem tudom, hogy ki beszél. Simán van. Mindegy, aki ezt javasolja. Ezért mondja, hogy az első dolog az, hogy szabadulj meg a bálványoktól, hogy mit is jelent az, az azt jelenti, hogy az ember a hitét a teremtőbe helyezi. Ez az első, ami megváltozik. Nem 100%-osan, de megpróbál elindulni azon az úton. Elhiszi azt, hogy az imádsága eljut hozzá, elhiszi azt, hogy ő majd segíteni fog. Persze még az elején ez egy primitív fokozat, de így kezdődik. Aztán majd később kialakul. A második az a paráznaság, ami lehet, hogy nem mindenkinek, de valószínűleg nagyon sok embernek probléma. Paráznaság nem csak fizikális értelemben, hanem amit a megváltó mondott, hogyha úgy nézel rá, akkor is paráznaság. Ez mindez a pornó, a könyvek, az újságok, a filmek, a zenébe, ami van, a klippek, ezek mind azért vannak így kitalálva, hogy az embert eltérítsék. Azért öltöznek úgy az emberek, a divat, ez az egész ezért alakult így a világon. Nem véletlen az, hogy a meztelenség és az úgymond szex és az erotika mindenhol ott van, akármerre néz az ember. Olyan, mintha a nők egy boltból öltöznének, ha az ember kimegy az utcára ma. Mindenki meztelenül van, és teljesen mindegy, hogy kövér, sovány, kicsi, nagy, fiatal, abszolút mindegy. De mindjárt megpróbál keresni egy pesti utcaképen. Csak érdekességképp... Tessék. Teljesen mindegy, hogy merre néz az ember. Mindenhol, a nők különösen, de a férfiak is. Olyan nincs, hogy a nő szoknyát hord, olyan nincs, hogy egy nadrág bővebb, mint mondjuk az, ami a vérkeringést elszorítja az ember lábába. Ez nem véletlenül van így kitalálva. Tudja az ellenség, hogy a paráznaság egy olyan dolog, ami megfertőzheti az egész földet. A paráznaság azt mondja valaki, ó, persze, én úgy öltözök, ahogy akarok. Nyilván úgy öltözöl, ahogy akarsz. Hát azt is eszel, amit akarsz. Az nem azt jelenti, hogy a végén ő majd nem fogja azt mondani, hogy figyelj, csak viszlát. De ez az, ahogyan az emberek eltérítik egymást az útról. Az, ahogyan viselkednek, és azt megtanulják a zenéből, a filmekből. Az, amit néz az ember a filmekben, az, hogy a főhős összejön az első nővel 5 perc alatt, és ők már szerelmesek, és onnantól kezdve együtt vannak egészen addig, míg össze nem jön a következővel. Mire az, hogy egyetlen filmben sincs egy teljes család? Soha, sehol. Mutasson valaki egy film, küldjön be egy film címet valaki, akinek eszébe jut, ahol egy teljes család van. Akár mellékszereplőként is. Egy normális teljes család, nincs, zéro. Ez a másik. De mindegy, ezért mondja ezeket a... Ezért javasolja ezt, hogy a paráznaság az, amitől érdemes. A fulva holt állat meg a vér, ez a szemétnek az evése. Ez arra vonatkozik, hogy az ember nem eszik össze mindenféle szemetet. Csak azért, mert mozgott vagy mozog. Vagy úgy néz ki, mintha élne, vagy élt volna. Az nem azt jelenti, hogy valami él, az nem azt jelenti, hogy meg lehet enni automatikusan, mint... Nem is tudom, mi az, ami... Mint egy disznó az, ami megeszik mindent egyébként. Talán nem is tudom, hogy van-e olyan állat még, aminek mindegy. Ami előbb megeszi, és utána jön rá csak, hogy mi volt az. Mint hogyha beejt valaki valamit a disznóhoz, akár egy kulcs, akár egy kiskutya, teljesen mindegy, úgy is eltűnik előbb, mint hogy rájönne, hogy mi volt az. Olyan nincs, hogy ezért írja azt, hogy a fulva volt állat, meg a vértől óvakodjon az ember, mert az nem... Az egyáltalán nem kell. Úgyhogy szerintem nem véletlen, hogy ezeket sorolja fel. Én azt mondom, hogy ez az az út, ahol mindenkinek el kellene indulnia. Ez nagyon nagyszerűen összefoglalja.
Természetesen mit ír utána, mert Mózesnek, Mósának régi nemzedékek óta városonként megvannak a hirdetői, mivel hogy a zsinagógában minden szombaton olvassák. Azaz utána elmegy oda, ahol ezt hirdetik, megtanulja és alakítja szépen az életét annak megfelelően. Bálványa feltelmessége, elkezd imádkozni, elkezdi olvasni az írást, elkezdi kialakítani azt a kapcsolatot a teremtővel egy valami más helyet. Nem izgul a világ dolgai miatt, hanem próbál ide fókuszálni. A paráznaság az, hogy abba hagyja azt az életmódot, amit folytatott, és az nem egyszerű a mai világban. Én azt javaslom mindenkinek, hogy ne nézzen videoklippet, ne nézzen filmeket, semmiképpen se foglalkozzon pornográfiával, se nyomtatott, se mozgókép formában, és ha nem muszáj, akkor ne is menjen emberek közé, mert mármint így szórakozás tekintetében, mert abból nem lesz jó. Annak nem lesz jó vége. Sőt, a Facebookon se lennék tagja minden csoportnak, ahol arról van szó, hogy hogyan lehet kapcsolatot kialakítani valakivel következmények nélkül. Meg ilyenek. Szóval le is tiltogatnék mindenkit, aki állandóan ezzel foglalkozik, vagy egyáltalán. Ez egy rettenetesen erős hatás. Maga a paráznaság és a így általánossága bővül a mesztelenség, meg a szexualitás. Még akkor is, ha az ember nem vallja be magának, vagy ha esetleg valakinek ez nem az, az nem azt jelenti, hogy... Ezen kívül szerintem a paráznaságnak van egy olyan vonulata, amikor érdemes távol tartani magát az embernek attól, hogy minden nap meghallgasson 10 különféle tanítást az írásról. Mert az óriási hiba, szerintem. És az egy ilyen spirituális paráznaság dolog. Ha valaki talál valaki olyat, legyen az ez a csatorna, legyen egy másik, teljesen mindegy, hogy talál valaki egy olyat, amire azt mondja, hogy jó, engem ide elvezet, Jahuva az Isten, a Teremtő, az Úr, és azt akarja, hogy én innen tanuljak, ha ebben megbízik, akkor hallgassa azt addig, amíg úgy érzi, amíg a ruach, a lélek nem vezeti el egy következőhöz. Amíg az van, hogy én még innen tanulok valamit, addig szépen hallgassa azt. És annak nincs értelme, ha valaki jó, akkor nézzük meg, hogy beírom a keresőbe, hogy pokol. És akkor kiad 50 különböző embert, aki mindenki elmond, hogy 50 különböző dolgot a pokolról, annak a 90%-a az valamiféle filozófia, semmivel nem lehet alátámasztani az írásból. És akkor utána beírja a következőt, azok a halál utáni élet, az azutáni, meg az, hogy mi lesz a nagyanyában, hogyha ő evett disznót. A következő meg az, hogy mi a házasságtörés, meg mi a parázasság. És akkor mindegyikben meghallgat 50 embert, azt a végén az lesz, hogy engem ez nem is érdekel, mert mindenki más mond, majd én kitalálom egyedül. És akkor abban meg az van, hogy nincs időm olvasni, azt viszlát. Pontosan ezért találta ki az ellenség az internet. Hogy ez legyen a vége. Keressen mindenki egyet, ami megbízható, vagy kettőt, ami legalább ugyanazt mondja nagyjából. Azokat hallgassa addig, ameddig még mondanak olyat, ami érdekli, újat, ami még elhihető. Ha már nem, akkor szépen elkezd keresni, én garantálom, hogy a Teremtő el fogja vezetni a következőhöz, mint ahogy engem elvezetett mindig a következőhöz. Idáig el lehetett jutni úgy, hogy 5-6 különböző csoportot hallgattam, és nem az volt, hogy minden nap egy másikat, meg egy harmadikat, meg hányat tudok meghallgatni. Engem sose érdekelt, hogy hány különböző, hogy mit mondanak a pokolról, hány különböző izé van a pokolról, mit érdekel engem. Van egy, ami azt mondja, ami le van írva, azzal alátámasztja, ami le van írva. Akkor onnantól kezdve nekem mindegy, hogy a 60. mit mond, mert akkor... És az a legfontosabb, hogy aki nem használja a verseket az írásból, az mind-mind filozófia, az nincs értelme hallgatni. Az annak tényleg nincs értelme. Mert az igazából jelentéktelen.
most még néhány képet arról, hogy mi történik a világban. De... Úgyhogy nagyjából ennyi ezzel kapcsolatban. Na, még egy kérdést nézzük. Ez az, ahogy megváltozik az ember élete. Az eleinte szerintem, mint minden változás, óriási nagy változások állnak be az ember életébe, úgy értve, legalábbis nekem így volt, meg mindenki, akit tapasztaltam, szerintem, akit ismerek, így van. Először, ha csak nem úgy van, hogy szépen fokozatosan, de én nekem mindig úgy jobban ment, hogy eleinte rengeteg változás volt, és akkor utána szépen már az ember belelendül, meg beleszokik abba, amit csinálnia kell. A digitális dolgoknak szerintem nagyon rossz hatása van az ember, a digitális, különösen a szórakozásnak, úgy értem, mint a zene, a filmek, a játékok, és nem is tudom, hogy mi van még. Meg nyilván minden, ami ilyen TV dolog, azok a programok különösen, azok az agyhalott dolgok, nem tudom, hogy hívják a sorozatok, meg azok a primitív valóságsók, ezek a dolgok, ezek rettenetesek. Szerintem a számítógépes játék rengeteg időt elvesz, akkor a könyvek olvasása az óriási hiba szerintem, és lehet, hogy durván hangzik, de a világi könyvek olvasása az egy óriási hiba. Ugyanúgy, mint a filmek nézése, semmi különbség nincs. A könyv ugyanolyan értéktelen, a vers, a könyv, a regény, mint egy film. Ugyanolyan értéktelen semmi. Teljesen mindegy, hogy történet, vagy ha történelem, vagy politika, akkor az kész időpocsékolás, de hogyha kitalál dolog, hát akkor minek vesztegeti az ember az idejét arra, amikor olyan kevés van, akkor miért nem olvassa az írást. Úgyhogy én igazából ezeket kizárnám az életemből, és akkor nagyon egyszerű lenne az élet, de mindenki, ahogy gondolja. Ugye az is volt ezzel kapcsolatban, hogy milyen fajta lemondásokkal jár ez, meg itt úgy láttam, hogy valaki be is írta, hogy lemondások. Hát ez mind lemondás. Most az, hogy ez hogy éri meg az ember, hát nem tudom. Igazából annyira szerintem nem borzasztó, hogy nem ehetek disznót, vagy nem tudom most, ha ez jut mindig az eszébe az emberek. De a parázság lehet, hogy egy valamennyivel nagyobb lemondás, meg nagyobb erőfeszítést igényel, különösen a spirituális értelemben, meg olyan értelemben fizikálisan is. De hát akkor mindenki tud keresni magának egy házastársat nyilván egy idő után, és akkor az a része megoldódik. Viszont azon kívül nem hiszem, hogy van. Most az, hogy karácsonykor nem tudom körbeugrálni a fát, azt már előtte se csináltam. Ha valakinek ez olyan fontos, nyilván akkor ezt meg fogja tudni szokni. Én tudom, hogy vannak, akik az evéssel is küzdködnek, valaki ezt, valaki azt szereti, és úgy gondolja, hogy ez nehéz, ez lemondásokkal jár, de igazából nekem nem okozott problémát az evés annyira. Én még egy érdekességet ezzel a divat, most a Pride jutott eszembe, a Budapest Pride, ez a LMBT, vagy nem tudom mi ez a gusztustalan dolog, ami megy itt is, gondolom. Ez a Pride maga, a név, az ugye büszkeséget jelent, az a neve, Budapest Pride. Büszkeség. Egyrészt ugye a büszkeség az egy utálatosság a teremtő előtt, ezt elmondom, bár ezt gondolom mindenki rájött, a legegyszerűbb ezt kideríteni azt hiszem példabeszédek 6-os fejezet
E hat dolgot gyűlöli Jahova az Úr, és hét dolog utálat az ő lelkének a kevés szemek. Úgyhogy ezzel kezdi a kevésség, a büszkeség, az kilőve. Különösen akkor, mikor egy ilyen utálatosságról van szó, mint amit ezek csinálnak. Úgyhogy ezt mondom, hogy aki nem látja azt, hogy az egész világ úgy épül fel, hogy a törvények, a parancsolatok ellen dolgozom, vagy legyen, az nem akarja ezt észrevenni. Az, amikor ez történik az utcán, és az emberek ezt ünneplik, annak ellenére én nem mondom azt, hogy én bántanám őket, mert amúgy egyáltalán nem érdekel, hogy mit csinálnak magukkal, de hát, hogy ezt ünnepelni az utcán, ezt a dolgot, hát ez szerintem elég aberrált gondolat. Még annak is gondolom, aki nem ezt az utat járja, hogy egyáltalán emberek ki, nem tudom, valahogy így a világ annyira el van ferdülve, hogy észre sem veszi azt, hogy mit csinálunk, hogy nem azt, hogy mit csinálunk, hanem ezek mit csinálnak, hogy ők mit ünnepelnek az utcán tulajdonképpen egy teljesen természetellenes, aberrált dolgot, és ők erre büszkék. De azért az a neve, hiszen ő ezt gyűlöli. Szóval nem csak magát, azt a fajta életstílust, hanem gyűlöli magát a büszkeséget is. De azt hiszem, ha megtalálom. Pillanat. Bár ez... Ott egy nagyszerű vers erre. Nem tudom, hogy melyik. Egy pillanat. Hát lehet, hogy nem fogom megtalálni. De se baj, majd legközelebb. Szóval annyi, hogy ja igen, a büszkeség az nem működik. Úgyhogy így változik. Lemondások meg ezek azok. Kérdés, hogy kinek mi az, ami ő neki problémát okoz. Kinek mi az, ami problémát okoz? Az biztos, hogy az egyik az étkezés lesz, a másik az maga az életstílus így parázdaság szempontjából, aztán az ünnepek lesznek még egy probléma, és szerintem sok helyen lesz az is probléma, hogy kijönni a korábbi szokásokból, és hogyan lehet ezt összeegyeztetni a családdal. Úgyhogy azok mind-mind lemondások. Lemondásokkal fog járni. És meg lesz. Szóval, ha már a büszkeségnél tartottunk. Ez Jób 41-es fejezet egyébként. Ami egy nagyon érdekes. Biztos ismeri mindenki ezt a... Hogy is hívják? Leviathan? Ezt az állatot... Leviathan. Jobb 41. Kihúzhatod-e a Leviathant horoggal? Leszoríthatod-e a nyelvét kötéllel? Húzhatsz-e gúst az orrába? Az állat szigonnyal átfúrhatod-e? És... A későbbiekben... Egy pillanat...
Igen, 15-ös vers így szól. Büszkesége a csatornás pajzsok összetartva szorító pecséttel. Ez ugye a... Pikkely. Egyik szorosan a másikhoz lapul, hogy közéje levegő sem megy. Egyik a másikhoz tapad, egymást tartják, egymástól elszakadhatatlan. Tüsszentése fényt sugároz ki, szemei, mint a hajnal szempillái. Szájából szövétnekek jönnek ki, tüzes szikrák omlanak ki. Úgyhogy ez Leviathan 23-as testének részei egymáshoz tapadtak, kemény önmagában, és nem izegmozog. Szíve kemény, mint a kő. Oly kemény, mint az alsó malomkő. Hogyha felkél, hősök is megremegnek. Ilyet többen veszteg állnak. Érdemes elolvasni mindenkinek. 32. Maga után világos ösvényt haj, azt hinné, a tenger megőszül. Nincs e földön hozzá hasonló, amely úgy teremtetett, hogy ne rettegjen. Lenéz minden nagy állatot, ő a király minden ragadozó felett. Ez természetesen Satánnak a... úgymond, Satánnak a metaforája, Leviathan a büszkeség miatt, de érdemes elolvasni. Ahogyan leírja. Ez a vége lesz a barátok köznek, mire eljön. Én gondolkodtam már ezen a... gondolkodtam már ezen, de hát mit érdekel engem amúgy, hogy a barátok köznek vége lesz-e, de amúgy megfordult már a fejemben. Szerintem a barátok köznek soha nem lenne vége, hát... bár én már 20 éve nem láttam, de... de... amikor láttam is, vagy én nem néztem soha, de amikor így bele-bele néztem, valahogy mindig ugyanarról volt szó, csak más karakterek játszották ugyanazt a figurát. De hogy vége lesz, hát figyelj, nem tudom. De remélem, hogy eljutok arra a szintre, hogy ez lesz az utolsó kérdés, vagy, hogy ezt kiderítsem, hogy vajon vége lesz a barátok köznek. Ó, még egy érdekességet elárulok, ha már ennyi ideig kitartott mindenki. Mert erről volt szó tegnap pont, hogy mikor, bár érdekesség annak, aki nem tudja. Arról van szó ugye, de megkeresem ezt, mikor Noé fia, és nem emlékszem, hogy melyik fejezetben van. Pillanat. Azt hiszem, hogy egy Mózes 9 talán. Igen. Egy Mózes 9, és ezek hárman Noé fiai, Kam, Ham, Jafet, ugye ez a három fia. Noé földművelő kezdve lenni, szőlőt ültete, évek a borból megrészegedik, mesztelenül bala a sátra közepén. 22. Kám pedig Kánánnak atya, meglátta az ő atyának mezítelenségét, és hírül adá a különlevő két testvérének. Több, igazából ebben az egy versben több van, mint szerintem a legtöbben elsőre megértik, vagy látják. Kám, Kánán atya, elmondja azt, valami oknál fogva, hogy Kám, Kánánnak az atya. Tehát Kánán, Kám leszármazottja. De... még Kánán ekkor nem született meg. Meglátta az ő atyának mezítelenségét. Ugye arról van szó, hogy lerészegedett Noé, és Kám felfedte az atya mezítelenségét, és ezt elmondta a két másik testvérek. Akkor Sém és Jáfet ruhát ragadván, azt mindketten vállokra vették, és háttal menve takarák be atyok mezítelenségét, és arca hátra meg sem látták atyok mezítelenségét. Tehát ők nem is látták az atyának a mezítelenségét. A probléma az, hogy felserkene Noé mámorából, és megtudná, hogy mit cselekedett. Átkozott Kánán, szolgák szolgál legyen atya fiai közt. Azután mondta, áldott Jahua, Sémnek Istenen néki dégyen szolgálja Kánán. Bocsánat, Kánán már élt. Terjessze ki Elohim Jáfetet lakozzék Sémnek sátoraiban, legyen néki szolgálja Kánán.
Éle pedig Noé 350 esztendeig ezután. Szóval, vajon miért átkozta meg, Noé azért, mert az ő mezítelenségét meglátta. Erre gondolom vannak, akik tudják erre a választ, de ha esetleg valaki nem, erre 3 Mózes 18 fog választ adni. 3 Mózes 18 így kezdődik. Ne cselekedjetek úgy, mint az Egyiptom földjén cselekesznek, ahol laktatok. Ez válasz arra is, mikor azt mondják az emberek, hogy miért írtott ki annyi népet, meg annyi öldöklés, minek volt, bla bla bla. Azért volt, hogy ne legyen olyan a világ, mint most van. De egyébként, mint amilyen most. De egyébként ez adja meg a választ. Ne cselekedjetek úgy, amint Egyiptom földjén cselekesznek, ahol laktatok. És úgyse, amint Kánán földén cselekesznek, ahová beviszlek titeket, se azoknak rendtartásai szerint ne járjatok. Ezek szerint Egyiptom és Kánán földjén ezek a rendtartások, amiket most leír, azoknak az ellenkező, az én végzésem szerint cselekedjetek, és az én rendeleteimet tartsátok meg, azok szerint járván én vagyok Jahua, az Úr, a ti hatalmasságotok, a ti istenetek. Érthető mindenki számára, hogy Egyiptom és Kánán földjén úgy cselekedtek, ami ellenére van annak, ami most következik. Tartsátok meg azért öt az én rendeleteimet és az én végzéseimet, melyetek, ha megcselekszik az ember, él azok által. Miért törölné el az úgymond új szövetségben, ha egyszer az ember él azok által? Vajon megváltozott azóta a következménye? Hogyha az ember nem közösül egy baromba, vagy ha az ember nem közösül az apja feleségével, vagy a testvérével, akkor azt el kell törölni? Vagy ez hogy van? Érthetetlen ez a gondolatmenet. A lényeg az, hogy Egyiptom és Kánán földjén ez történik. Kánánt olvastuk az előbb, Kánán volt ugye Kámnak a fia. Ezek a rendeletek senki se közelgesen valamely vér szerint való rokonához, hogy felfedje annak szemérmét. A felfedje annak szemérmét, ez a kifejezés ugyanaz, ami 1 Mózes 9-ben, egy pillanat is megkeresem azt az, ez a kifejezés ugyanaz, ami 1 Mózes 9-ben felfedi annak mezítelenségét, a szemérmét, és a mezítelenség ugyanaz a kifejezés. De azok számára, akik nem hiszik ezt el csak úgy, azok megnézhetik az eredeti szöveget, bocsánat, az eredeti szöveget, itt a link, ez a szó, ez ervá, ez egy nőnemű főnév, annyit tesz, mint meztelenség, és amikor itt azt írja, hogy senki se közelgesen valamely vérszerinti való rokonához, hogy felfedje annak szemérmét, ervá meztelenséget jelent ez a szó. Ugyanez a szó, amit használ, itt láthatjuk 1 Mózes 9.22-ben Kánán atya meglátta, vagy felfedte az apja szemérmét. Ugyanezt a szót használja akkor meztelenség, itt pedig szemérme. Az, hogy valaki ne közelgesen a vér szerint való rokonához, hogy felfedje annak szemérmét, hogy felfedje annak mezítelenségét, ez azt jelenti, hogy valaki szexuális kapcsolatot létesít azzal. A te atyádnak szemérmét, és a te atyádnak szemérmét, anyádnak szemérmét fel ne fedd, a te anyád ő, fel ne fedd az ő szemérmét. Ez az, amit tett Hám. Mivel felfedte a te atyádnak szemérmét, a te atyádnak mezítelenségét, fel ne fedd. Háttal beménve takarták be atyok mezítelenségét, itt azt mondja, hogy fel ne fedd a te atyádnak szemérmét, vagy mezítelenségét. Ez azt jelenti, hogy az apja feleségével hál valaki. Ezért átkozta meg Noé Hámot, mert Noé feleségével hát. Ez volt a probléma. Ezért ment a Sém és Jáfet úgy háttal, hogy ne lássák. Nem az, hogy
Noé mesztelenül volt, hogy ne lássák azt, hogy az anyjuk mesztelenül van. 8-as, a te atyád feleségének szemérmét, azaz mezítelenségét, ugye ervá, ez az a szó itt is, ezt láthatjuk a konkordanciában. A te atyád feleségének szemérmét fel ne fedd, a te atyádnak szemérme az. Ugyanúgy a te atyád lányának, a te anyád lányának, a te lánytestvérednek, akár otthon született, akár kívül született, a te fiad lányának, a te lányod lányának, a te atyád felesége lányának, a lánytestvéred, az atyád lánytestvérének szemérmét, ugye a nagynéni, nagybácsi, a te anyád lánytestvérének, a te atyád fiútestvérének, a te menyednek, a te fiútestvéred feleségének, a sógor, sógornő. Miért kellene ezeket a törvényeket eltörölni? Úgy, hogy ezt nem is említi a megváltó az úgynevezett új testamentumban. De feleségül se védj senkit az ő lánytestvére mellé. Úgyhogy az asszonyt és a lányát. Erről sincs szó az új testamentumban. Akkor ezt is lehet már. Asszony ne közelges az ő havi tisztátalansága alatt. Erről sincs szó az új testamentumban. A te magzatodból ne adj, hogy oda áldozzák Moloknak, és meg ne szentségtelenítsd a te hatalmasságodnak nevét. Én vagyok Jehova. Mellesleg, ha visszatérünk az elejére, mit mondott? Azt, hogy Egyiptom földjén cselekeztek, Kánaán földjén cselekeztek, ezeket mindet csinálták ezek az emberek. Ezért mondta azt, hogy írtsátok ki őket úgy, ahogy vannak. Miért? Azért, mert fertőzötté lett az a föld, de meglátogatom azon az ő gonoszságát, mert kiokádja az a föld az ő lakosait, aki ilyeneket csinál. Hogy tovább menjek, tartsátok meg azért ti az én rendeléseimet, az én végzésemet, és ez utálatosságok közül, ez ugye, ami az LMBT Pride meneten ezt hirdetik, vagy ezt ünneplik. Semmit ne cselekedjetek, se a benszülött, se a közöttetek tartózkodó jövevény. Akkor ezek szerint mindenkire vonatkozott törvény mindig is, nem? Ami logikus is. Hogy ki ne okádjon titeket az a föld, ha megfertőztetitek azt, amit kiokádja azt a népet, mely előttetek van. Mert ha megcselekszik valamit ez utálatosságokba, mind kiirtatik az így cselekvő az ő ember népe közül. Én nem látom a problémát azzal, hogy ez miért gond, hogyha ezek a törvények vannak. Hogy miért kellett volna ezt eltörölni. Vagy egyáltalán bármelyiket is a törvények közül miért kellene eltörölni. De egyébként még mindig nem tudott senki olyan törvényt írni, amit ő nem tud betartani. Mivel nincs. Már úgy, hogy nem tud betartani, és nem akar, de azon kívül biztos, hogy benne nincs. Na mindegy, ennyit Noéról és Hámról érdekességkép, hogyha esetleg valaki ezzel küzd, akkor ezt meg tudja mutatni. Szerintem 3-hoz és 18, 19, 20, 21, ami a magával a parázasággal és a szexuális élettel foglalkozik, érdemes átnézni, különösen 18-at érdemes megmutatni azoknak, akik még mindig abban a hitben vannak, hogy nekünk nem kell a parancsolatokat megtartani, hiszen igazából nincsen semmi probléma ezekkel, de egyikkel sem. Ezeknek a cselekedetével. Ide bemásolom, hogyha valaki akarja nézegetni, olvasgatni. Tessék. Jaj, de nem is jót másoltam be. Egy pillanat. Még hogyha valakinek kérdése van, arra most van a nagyszerű lehetőség. Ez 3-18. Ezt használtuk. Ez lesz 1-9, akit érdekel. Megpróbálom megkeresni még azokat, amiket használtunk, és
bemásolgatom, de nem ígérem, hogy meg lesz. Ha most tudok 15, szintén itt van. De ebből lehet, hogy elég lesz csak a 20. Apostolok 15-20-21 igazából szerintem kéz a kézben jár, aki a 20-ast magyarázza, annak igazából érdemes szerintem a 21-est is elolvasni. Különben nincs értelme. A szív körülmetélésére van 3, ezeket angolul, de bemásolom, majd mindenki megfejti. Annyit, hogy ugye vége van a 10 parancsolatnak, most már valószínűleg eljött az ideje annak, hogy az imádságról és arról, hogy hogyan is kell imádkozni, vagy mit is tanácsol az írás ezzel kapcsolatban, arról is sort fogunk keríteni. Ez egy hosszabb lélegzetvételű manőver, mint hogy most már belemenjek ebbe. És nagyjából ez az, amiről mára szó lett volna. Úgyhogy még annyit, hogy az nagyszerű, ha megosztjátok, meg ha lájkoljátok a videókat, meg a dolgokat, amiket megtaláltok itt-ott az oldalakon, az mindig nagyon jó. Ha valaki támogatni szeretné a csatornát egyszerűen, akkor a YouTube-ban a reklámokra kattingatva ezt megteheti teljesen ingyen néhány perc befektetéssel. Ezen kívül igazából nincs újdonság. Lehet, hogy érdemes elgondolkozni, ha már eddig kitartott valaki azon, hogy a sátrak ünnepére mi a terve, vagy részt akar-e venni benne valaki, vagy akárki, vagy bárki, és aki részt szeretne venni, az írjon egy e-mailt. És meglátjuk, hogy sikerül-e összehozni, vagy egyáltalán. Ez egyébként október elején van. Emlékszem. Szeptember vége, október elejére esik, és az, hogy hol, azt még nem tudom. Az a lényeg, hogy akit érdekel, az írjon egy e-mailt, ne kommenteljen, meg ne írjon egy e-mailt, megvan az e-mail címek mindenhol, egyszerűen csak de ide is beírom. Hogy őt érdekli, sőt, hogyha van ötlete arra, hogy hol legyen ez, akkor az még jobb. Ezen kívül nincsen más, úgyhogy mindenkinek köszönet, hogy itt volt, legfőbb ki köszönet Jakubának, mint mindig, és jövő héten találkozunk 7:30-tól, akinek kérdése van, nyugodtan írjon, vagy jelentkezzen, vagy bármit, ahogy tud. Aztán találkozunk egy hét múlva. Minden jót. Még annyit hozzátennék, hogy a Google Plus-on is megtalálhatjátok az Infobubble csatornát, mind a kettőt, ahol extra tartalmakat helyezek el, és akit érdekel, átböngészhetitek ezeket is. Kövessétek mind a kettőt. Amennyiben tetszett a videó, kérlek kattintsatok a like gombra, ha hasznosnak találtátok, osszátok meg ismerőseitekkel, és bármiféle hozzászólásatok, megjegyzésetek, javaslatotok van, azt ide írhatjátok, valamint az elérhetőségeket megtaláljátok a leírás részben, ahol kapcsolatba léphettek velem, és még sok extra információt is találtok itt. Mindenkinek a legjobbakat, halleluja!